reggelt kívánok! Bárdos Jenő a nevem, az MTA doktora vagyok, valamint az Eszterházy Károly Egyetem és a Pannon Egyetem professzor emeritusza, jelen tisztségemben az MTA PTB elnöke. Szeretettel köszöntök mindenkit, és jelzem, hogy Zsoldos Attila osztály elnök úr helyett is állok itt most, aki külföldön tartózkodik, és megbízott azzal, hogy ezt az ülést végigvezessem, az elejétől a végéig. Mondjuk a Lengyel József novella kisregény szerint. Ilyenkor szokás a notabilitásokat üdvözölni. Én mindenki olyat üdvözlök, aki notabilitásnak érzi magát. És természetesen azok is, akik azok, de nem biztos, hogy ezt hiszik magukról. Közismert, hogy a 2021. szeptember 15-i újabb kormánylengderet, ugye ez az 538-as, további hullámokat vetett szakmai, valamint egyáltalán nem szakmai körökben a tanárképzés jövőjéről szóló állandósuló vitákban, amelyekben az érzelmi skála a megnyugvást kívánó, békéltető csengettyű szótól a vészharangok kongatásáig tart. Éppen ezért az MTA PTB már tavaly szeptemberben és novemberben is foglalkozott ezzel a rendelettel, a következményeivel, a lehetséges következményeivel, és a második osztály hivatalosan is kinyilatkoztatta, hogy a témát napirenden kívánja tartani. Jelen konferencia ebbe a sorba illeszkedik. Röviden, az MTA egyre aktívabb szerepet kíván játszani, vállalni a tanárképzés szabályozásának ügyében. Minden tanárképzés kénytelen bizonyos alapvető dilemmákra választ adni. Ezek egy része már másfél száz évvel korábban a magyar tanárképzés kialakulásának klasszikus korai intézményes szakaszában felmerült, és már Kármán József munkáiba kitapintható 1895 pedagógiai dolgozatok, tanárképzés és az egyetemi oktatás, stb. Bár ezek közül néhányat a történelem már kikoptatott, a legfontosabbak velünk maradnak, és ezeket akkor is felsorolom, ha ezek jól ismertek a jelenlévők előtt. Az első az az elmélet és a gyakorlat hamis szembeállításának skálája, amelyen valamely tanárképzés kénytelen elhelyezkedni. Ezt mindig kijátsszák, hol úgy, hogy tudós képzés, tanárképzéssel szemben, disziplinális képzés, gyakorlati képzéssel szemben, stb. Stb. Ez az egyik ilyen dilemma, amit meg kell oldani. A másik a bemeneti vagy kimeneti szabályozás. Mindenki emlékszik, amikor eldőlt, hogy én óvodai pedagógus leszek, általános iskolai tanár vagy tanító. Ezzel szemben a kimeneti szabályozás többnyire egy diplomában gondolkodik, és az többféle területre teszi érvényessé. A következő ilyen dilemma a követő vagy párhuzamos tanárképzés. Ez ugye az angol terminológiában a follow-up és concurrent modellnek az összefüggése. Ez csak annyit jelent egyszerűen, hogy van-e egy disziplinális képzés, amelyet követ valójában a pedagógikum, vagy pedig a pedagógikum minden aspektusa végighúzódik a képzés egész területén. A következő ilyen a gyakorló iskolák és iskolahálózatok legyenek-e inkább a képzés helyei. Ezek korábban nem voltak képzésesek, különösen a régi magyar modellben, amikor felszaporodott a képzés mérete, nagysága, mennyisége, akkor iskolahálózatok alakultak ki. Ez most is kérdés, hogyan lehet kézben tartani és irányítani. Történetének tűnik az elit tanárképző központ vagy intézet, de valójában még most is időnként lebeg az, hogy a tanárképző intézménynek önálló része vagy különálló része is voltak éppen a tanárképző központ vagy intézmény. Az utolsó ilyen, amit fontosnak tartok megemlíteni, az az, hogy a tanárok megítélésében a képzés alatt voltak éppen belső, formatív értékelés folyik-e mindvégig, vagy pedig van valami külső szummatív megítélés, ami egységesíthetné voltaképpen a tanárképzés különféle formáit, elemeit, dolgait. Valamikor volt ilyen, ugye egykori tanárvizsgák. Ezek a történelemmel ugye elmentek. A fentebb már emlegetett újabb rendelet,
Egyes dilemmákra határozott választ ad az egységes 5 éves tanárképzés bejelentésével, így egyértelművé válik a kimeneti szabályozás, valamint a rövidebb idejű gyakorlati erényeket felmutató egykori főiskolai képzés megszüntetése. Az is benne van. Közelebbi vizsgálódás eredményeként megállítható, vagy megállapítható, hogy ez az egységes tanárképzés mégis inkább az egykori követő, a follow-up modellre emlékeztet, de a két tanárszak egybefüggő gyakorlatát mégis mindössze egy fél évben kívánja lebonyolítani. Ezt a hátrányt, amely egyértelműen a követő tanárképzés korszerűtlensége, azzal kívánja ellensúlyozni, hogy már az előző tanévekben érvényesül a párhuzamos tanárképzés erénye, nevezetesen úgy, hogy kredit átcsoportosítókkal valósulna ez meg. Egyelőre kevésbé lehet ezt látni tükör által homályosan, hogy miként. Tekintettel arra, hogy a rendelet megjelenések idejében KKK módosításokra még nem került sor, így csak egy keretrendeletről, vagy bizonyos fajta ígérvényről lehet beszélni, amelyben a részletes szabályozások még nincsenek megadva. Ezek viszont lehetőséget nyújthatnak a párhuzamos tanárképzés megerősítésére. Vitás a tanár és szaktanár egykori nyelvi fogalmi, illetve jelen tartalmi, mondjuk azt, hogy kontrasztja, ez az egységes kimeneti szabályozás dacára esetleg nem kívánt előítéletet vagy kontrasztot szülhet. Ebből a szemszögből az a paradoxon sem túl távol, hogy az egyetemi szintű tanárképzésből esetleg főiskolai lesz, illetve hogy a volt főiskolai tanárképzés mihez is emelkedik? Álságos az 5 év egységessége, hiszen a mesterszakos tanár mehet például a doktoriskolába, de nem érettségiztethet emelt szinten, ha jól értettem. Ráadásul 2 év gyakorlat után az 1 év szaktanárságá válás, ami egyszakos, 1 évét még ki is kell fizetni, utána érettségiztethet emelt szinten. Amúgy abszolút természetesnek tekinthető az irracionális 6 év, 5 évre történő csökkentése, ugyanakkor a tanárjelölt, a kezdőtanár, valamint a pedagógusi pályán tevékenykedők folyamatos szakmai fejlődésének íve nem jelenik meg elég plasztikusan. Új jelenség, hogy a disziplináris képzésből át lehet lépni a tanárképzésbe, fordítva viszont nem. A zsákutcán kívül ez a jelenség egyesek szerint a tanárképzés leértékelődését sugallja. A figyelő értelmiség számára számos más kutatásokkal bizonyított társadalmi ok is nyilvánvaló. A presztízsvesztésben a fenti csak súlyosbító körülmény. A jelen tematika tárgyalása előtt az ülésen aktív szerepet vállaló szakértők szerint igen nagy veszély a gyakorló helyek mentorainak, vezetőinek késedelmes felkészítése a KKK-k és a finanszírozás tisztázása nélkül. A 2022-es szeptemberi bevezetés nem csak korai, hanem óriási adminisztratív terhet is jelenthet minden érintett intézmény számára, például új szakok akkreditációja. A szakpárosítások rendszere, ez a rendeletnek egy mellékletében található, a hagyományos bürokratikus elképzeléseket tükrözi, és arról tanúskodik, hogy fejlődés a bölcsész és természettudományos szakok integrációjában csak szorványban érzékelhető. Privát megjegyzés, amit sose hagyok ki, amennyiben bármelyik szak, tanári szak, mindig angol tanár szakkal párosulna, mint második szakkal, az viszonylag rövid idő alatt megszüntetné a magyar tantestületek zavaró egynyelvűségét, és visszaállíthatná a tanárság értelmiségi státuszát, így megfelelhetne Kornis Gyula egyik az értelmiséggel szemben támasztott követelménynek. Eddigi megjegyzéseimet a második osztály számára készült előterjesztésemből vettem, tehát az eddigi esetleges tévedéseimet és félremagyarázásaimat előadó kollégáim lesznek hivatottak korrigálni, azon az alapon, ahogy az az egykori régi Manchesteri Guardian jelmondatában megjelent, facts are sacred, comment is free. Vagyis, hogy a tények sérthetetlen szent dologként vannak jelen, a magyarázat és az értelmezés az már az előadó felelőssége. Ez konferenciánk egyik alapelve. A konferencia másik alapelve az az elképzelés,
hogy kezdetben más rokon tudományágak rálátását is felhasználva, mint egyfajta deduktív úton haladunk a nap során, és egyre mélyebben tárjuk fel, értjük meg a legégetőbb problémákat, hogy javaslatokat is tegyünk azok megoldására. Már csak annyi teendőm maradt, hogy megmagyarázzam, hogy a konferencia tematikájának elején miért írtam a nevem mellé azt, hogy vokatívusz. Hát ugye, aki olyan szerencsés volt, hogy tanult még angolt, bocsánat, angol helyett latint, és hogy is mondjam, még valamennyire a fejében hordozza az internetet, amit régen általános műveltségnek neveztek, persze ez most már sokkal nagyobb, és nem fordítva, mert most a mi fejünket hordja ott, és még olyat is mond, amiről nem is tudunk. De visszatérve a latinhoz, talán emlékeznek rá egyesek, hogy a latin grammatikák agyon nyúzott, agyon gyakoroltatott vokatívuszi példamondata az volt, hogy et tu mi fili brute, vagyis te is fiam Brutus, amiben ugye a meus filius Brutus került a megfelelő esetbe Cézár halálának sokszor elképzelt változataiban. Azóta persze már tudjuk, hogy az a Brutus nem az a Brutus. Azt is tudjuk, hogy Shakespeare-nél nem is szerepel, hogy fiam, bár a latin eredeti szöveg van az angolba beírva. Aztán vannak olyan görög olyan tudósok, történészek, akik azt mondják, hogy Julius Caesar ezt görögül mondta, és hogy nem is ott történt az egész, ahol történt. Hát ez a szokásos dolog. Én magam azt gondolom, hogy ha valaki 23 késszúrást kap, akkor az tökéletesen predesztinált a több nyelvű némaságra. Suetonius le is írja ezt, hogy szegény, csak úgy összerogyott. A nyelvészek viszont azon gondolkoznak, hogy mit keres a vokatívusz a mondatban, hiszen az nem egy mondatrész, mondat darabnak talán jó, de hát miért is van ez így? Hát a pragmatika szintjén a vokatívusz tökéletesen meg lehet magyarázni, ugye megszólítunk vele egy másik felet, és annak válaszolnia kell, már is beindul az interakció, fejünket betölti a mondatpárok, amiket ők szomszédsági pároknak hívnak, zakatolása, tehát mondjuk valahogy úgy, hogy te is fiam, Brutus. Igen, én is, Cézár. És miért? Hát csak úgy. Teljesen mindegy, hogy mit mondok, csak azt akartam érzékeltetni, hogy zakatolnak ezek a mondatpárok. És ha most hirtelen mégis kinézek, nem mindig néztem volna ki a jelenlévőkre, azt a zavart látom az arcokon, hogy hát miként kerül a csizma az asztalra? Hogy került ez a dolog ide? Egyáltalán. Én megvallom, és ez egyfajta konfesszió néz, hogy amióta ez a vokatívuszi reláció a fejembe jutott, azonban azóta nem hagy nyugodni, mondhatnám, hogy fixa ideává vált, mert hogy az a 2 plusz n cselekvő, az ugye ott van grammatikailag, mert hogy a vokatívuszban van egy megszólító és egy megszólított. Egy konferencia pontosan ugyanolyan, mint egy vokatívusz. Vannak megszólítók, például az előadók, vannak megszólítottak jelen esetben, akik most itt vannak, de nyilvánvalóan ez a dolog egy kicsit tágabban is értelmezhető. Ha sok ismerős arcon végigpillantok most, és mélyen a szemükbe nézek, akkor ad libitum tegezve mondhatom talán azt, hogy ugye te is tanár vagy. És ugye ez valójában azt jelenti, hogy most tanárok beszélnek tanároknak arról, ami az ő szakmájuk része, a tanárképzés. És ezzel én is megvalódtam persze az eredeti, a valódi énemet, azt tudnék, hogy tanárnak tetszik lenni, utolsó jelzők vagy hátravetett jelzők, szürke mezei, nemzetnapszámos a jövő letéteményese, sok mindent mondhatnék. És bizarnak tűnhet, hogy itt a pars pro toto pedagógus szakma véletlenszerű mintavételének vallom meg, és adom hírül, hogy egy életen át tartó altruizmus, empátiából épült tornyából pillantgatok a jelenre.
hogy örökös flow élmény számomra, hogy az ősi tanárgenerációk bölcsessége és a friss barbár invázió közé elhelyezhetem magam minden nap, és hogy egyszerre lehetek kertész, sámán, gyógyító, amikor személyiséget nevelünk, Finálci szerint leginkább a saját jellemünkkel. Amikor magunk teremtette színpadunk kisugárzásában, hang, mimika, gesztus, nem különben tolerancia és tapintat segítségével a diákjainkat a rejtett igazságok felismerésének állapotába juttatjuk, az nagyon szép dolog. Lelkesültségem viszont azonnal lelohad, ha a virtuális valóságban, a tükrözött osztályteremben találkozom a Bárdos Jenő nevű bábúval. Hiszen a valódi az ugye húsvér fájdalom és mulandó. Felfogásom szerint mindig élő, egyszeri megismerhetetlen és megismételhetetlen embereket tanítunk. Tehát amikor ezt látom, akkor arra gondolok, muszáj a jövő generációját ilyen primitívnek elképzelni. Bábuk. Tudom persze, hogy sok minden van, nem csak ilyenek. Minden esetre előttem az leveg, amit, hogy szélsőséges példákat mondjak, Gorki meg T.S. Eliot is állított, tiszteld az embert, cseszt, ljudjéj, ismeretlen nyelveken. Ideje, hogy elnézést kérjek a jelenlévőktől, kicsit elragadtattam magam ezekkel az álszpoetikus és nosztalgikus részekkel talán. Az áró idézetben viszont egyében iskolámnak is üzenek, a Vásári Bethlen Gábor gimnáziumnak, ahol az én tanáraim együtt taníthattak Németh Lászlóval, író-fordító olvossal, aki az Anna Karenina fordítása mellett bőven volt neki energiája, hogy integrálja a tantárgyakat, ami voltaképpen azt jelentette, hogy megszüntette őket. Ő világképekben gondolkodott teljes körű a társadalmi és természettudományos műveltséget szétválaszthatatlan egységben látó tematikai egységeket valósított meg a tanórákon. Az egykori idilli képet Németh László mint egy 80 évvel korábbi saját szavaival idézem. Az alatt a 4-5 év alatt, amíg Vásárhelyen tanítottam, rengeteget dolgoztam, de nem csak dolgoztam, rengeteget pazaroltam is. A tanári pályában éppen ez a gyönyörű, ez a pazarlás. Ez a legönzetlenebb pálya a világon, mert az, hogy egy tanár mit csinál, hány mikronnyival emelte meg nemzete műveltségét, azt ellenőrizni nem lehet. A tanár, ha igazán tanár, állandóan ajándékozza magát és környezetét, és ez az ajándékozás a gyönyörű ebben a pályában. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezekkel a szavakkal, Németh László életpályánkról szóló szavaival ezennel meg is nyitom konferenciánkat, amelynek a címe a mai magyar tanárképzés helyzete és problémái. Egyben jelzem, hogy az akaratlagosan felvetett, és ebben a véletlenszerű Assembly of the Interested összegyülekezésben a végső szót a megszólítóról és a megszólítottról, ezt a végzetes és végletes identifikációt majd a zárszomban szeretném kifejteni. Este. Miután konferenciánk megnyitott, ezért felkérem tisztelettel első előadónkat, Hunyadi György akadémikus urat, hogy ossza meg velünk bevezető gondolatait. Köszönöm szépen. Ezt nem tudom, működik-e? Működik? Nem. Igen? Nagyszerű. Félek Izabellától, múltkor nem sikerült, elmondom. Jó. Hát elnök úr megnyitójától eltérően az én mondani valóm nem lesz se színes, se elmélyült, egyetlen bizonyos értelemben erénye, vagy rövid lesz.
Rövid, amennyiben egyetlen gondolatom van, ami a konferencia elejére kívánkozik, nevezetesen, hogy szimbolikus jelentősége van annak, hogy az akadémiai közgyűlés keretében, havában a pedagógiai terület egy ilyen rendezvényt tart. Ennek van jelentőség, az én megítésem szerint, és ennek a, hogy mondjam, a szimbolikájához fűznék néhány egyébként teljesen magától értetődő érvet és gondolatot. Az egyik az, hogy az akadémiai köztestület tagjainak igen nagy része a pedagógia művelője. Ugye ezt nem szoktuk mindig számlálni, de 114 kandidátus, 349 PhD-val rendelkező, és 26 akadémiai doktor tartozik ez a területhez. Ez tömegében, most csak ilyen nyersen leegyszerűsítve, egy nagyon nagy szám. Ez önmagában indokolja egyébként, hogy a közgyűlés, az akadémia fórumot biztosítson ennek a szakterületnek, akkor is, amikor a szakterület és a mögötte álló intézményi rendszer csúcsformában remekel, és akkor is, amikor nehézségekkel és esetleg válságokkal küzd. Ez ugye egy pusztán mennyiségi megközelítés, van egy olyan szempont, ami a pedagógiát kiemeli tulajdonképpen a többi stúdium közül. Ugye az akadémia mégis a tudománynak a, nehéz megfogalmaznom, hogy milyen ma Magyarországon, nem gazdája, ezt a friss fejlemények bizonyos értelemben kiiktatnák ezt a megközelítést, de mondjuk felelős. Ez egy furcsa feszültség, hogy nem gazdája, de felelőse, de lényegében ez a helyzet. Ilyen értelemben az akadémia érdekterülete a tudomány eredményeinek a közzététele, terjesztése, iskolarendszerben való kivetítése, és ennek megfelelően mindig is, korábban is a pedagógia legszélesebb értelemben az egy fontos, kitüntetett terület volt az akadémia szemében. A Szent Ágottai elnök úr periódusától kezdődő, ennek van szervezeti kitüremkedése is, ugye a Pedagógiai Tudományos Bizottság mellett az Elnöki Közoktatási Bizottság is tevékenykedik, ami egy összefogó tényező, most ugye figyelmének előterében a tantárgy, pedagógia van lényegében, és Csapó elnök úr vezetésével szerintem akadémiaiak összefogásával sokat tud tenni a közoktatás és a pedagógia javára. Ugyanakkor egy másik szál, ami az akadémiát és a közoktatás pedagógiát összefűzi, ugye az akadémia letéteményese a magyar nyelvű tudományosságnak. Ennek feltétele ugye a magyar nyelvű oktatás, fennmaradása, működése és hatékonysága, valamint hát a magyar kulturális értékek között a tudomány emlékeinek az őrzése és képviselete. Ez nyilván a közoktatás áttételében és segítségével valósul meg. A két rendszer, az akadémia és a közoktatás pedagógia egymást kell, hogy stimulálja ebben a vonatkozásban, hogy a globalizáció időszakában a magyar nyelvű tudomány és a magyar nyelvű oktatás nem úgy szinten maradjon, hanem gyarapodjon is. A pedagógia érdekterülete ugye egy széles társadalmi szférára terjed ki. Tulajdonképpen a szellemi folytonosság, utánpótlás biztosítója ebben az országban is. Sajnálatos módon ez hozzátartozik a magyar tudománytörténethez. Az alapkutatási bázisa, ugye a Kádár korszaknak egy késő, vagy derekán talán megszűnt, és ez egy furcsaság, amit a tudománytörténet tanulmányozói majd nyilván érdeme szerint elemeznek. Ez egy fájó kiesés ennek a tudománynak a történetében, integrációjában a tudományok magyar közegében, annak ellenére, hogy több bázisa létrejött, hogy az egyetemek szorgosan művelik ezt a
a területet, hogy kicsit hektikus jelleggel projektek esetenként gazdagon finanszírozzák az ebbe az irányba mutató szellemi vállalkozásokat. De nem volt meg az akadémiai bázis, nem lehetett átadni sem az ötös Lorent kutatóhálózatnak, amikor az akadémia ereje teljében volt, akkor sem pótolta ezt a mulasztást. Még reminiszcenciák vannak ebben a tekintetben, én szembesültem olyan javaslattal, már az ötös Lorent kutatóhálózat leválasztására sor került, hogy nem zárja ki a jogszabály, hogy legyen az akadémiának kutatóintézete, legyen egy, ez pedig a pedagógiát művelje. Szerintem ez egy nagyon szellemes, ez Pléy Csaba elnöki propozíciói között szerepelt, szerintem ez egy szellemes, racionális és jól motivált gondolat volt, független attól, hogy ez mennyiben realizálódik és mennyire sem. Igen. Na most itt, amikor az egyetemekre számítunk-e tudományterület művelésében, akkor fájóan kell tudomásul venni azt a tényt, hogy a közoktatás irányítása és a felsőoktatás irányítása nincs egy kézben ebben az országban. Szétvált, és hát úgy tűnik, hogy ez a kettősség, ez a megosztottság fennmarad a továbbiakban is. Ugye azt az előnyt, amit az összehangolt, a harmonizáló irányítás biztosítana a két terület között, ami kamatozna nyilvánvalóan a pedagógia működésében és alkalmazásában, ilyen módon elveszítjük, sajnálatos módon. Különös tekintettel arra, hogy a felsőoktatás területe ugye egy vándorútra indult a magyar kormányzatban, tehát különböző kontextusban tűnik föl, úgyhogy csak izgatott várakozást fűzhetünk ahhoz, hogy az új kontextusban ugye az innováció kultúra együttesében milyen szerephez jut, és ebben a pedagógia művelése milyen támpontot kap. Most szervesen ide kapcsolódik ugye a pedagógus képzés, a beszélgetésünk tulajdonképpen lavírozva, bár de eljutottam ide, elnök úr, tárgya. Nyilván a pedagógus képzés a humán faktorról gondoskodik a közoktatásban, ott a pedagógia művelésében is. Ez a pedagógus képzés azonban a széttagoltságnak még egy tényével szembesül, most nem csak a közoktatás válik el a felsőoktatástól, hanem a felsőoktatási intézmények is hát bizonyos értelemben elválnak egymástól. Tehát gazdasági irányítási szempontból önállósult intézmények kezében van a pedagógus képzés, ami nem könnyíti meg feltétlenül az ő működésük összehangolását. Itt egyébként az, amire elnök úr is utalt, hogy az osztály a bizottságra támaszkodva foglalkozni kíván a pedagógus képzés kérdéseivel, mert egy érezhet egyfajta hiátust, vagy legalábbis egy egyeztetési szükségletet, ha másként nem a szakmai gondolatok, a szakmai erőfeszítések, törekvések összehangolása terén. Én úgy gondolom, hogy ennek a mostani beszélgetésnek is ez a funkciója, egy első lépés. Előttünk terület rendezetlen problémáinak hatalmas tömege, ha már a rend problémája körünkben oly nagy súlyt kapott. Köszönöm szépen! Nem tudom, hogy hallható vagyok-e. Köszönöm szépen. Megköszönöm Hunyadi György akadémikus úrnak bevezető gondolatait, és megjegyzem, hogyha netán valami szélsőségeset mondtam volna az első részben, az a tanári színpadomhoz tartozó alapvetés, a captatio benevolentiae, és egyben a jelenlévők felébresztése volt természetesen. Köszönöm szépen, és egyben kérem, felkérem Felvinczi Katalin egyetemi tanár ELTE professzorasszonyt, hogy tartsa meg előadását. Közben még elmondom, hogy nem merem soha pontosan kiejteni, hogy pszichológus, csak azért nem, mert ő annyi más területtel is foglalkozik, és azt gondolom, hogy azért ez mindjárt
látszani is fog. Köszönöm szépen, tessék parancsolni. Szép jó napot kívánunk. Nagyon, nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy itt beszélhetek, noha egy cseppet ilyen kakuktojásnak érzem magamat, mert semmiképpen nem tekinteném magamat pedagógiai szakértőnek, de kétségkívül volt lehetőségem az elmúlt mondjuk 10 évben olyan kutatásokban részt venni, amelyeknek alapvetően közük van a pedagógus mesterséghez, áttételesen közük van is lehet a tanárképzéshez. És az előadás, amit mostan meg fogok tartani tulajdonképpen ebben a körben fogalmazódik meg, és bizonyos fontos témákat próbálnék felvetni annak érdekében, hogy értelmezni tudjuk, hogy milyen feladatok is várnak a tanárképzésre, de természetesen azért ennél egy picikét majd, mint látni fogjuk, túl is terjednék. Az előadás témaköreit látjuk ezen a dián. Először néhány nemzetközi kutatásnak a tapasztalatát szeretném megosztani a jelenlévőkkel. Ezek a kutatások nagy vonalakban a jelenlévők számára ismertek, csak egy picikét fel szeretném eleveníteni bizonyos aspektusokat. Részben a Tallis kutatás, részben pedig 3 olyan más nemzetközi kutatás vagy külföldi kutatásnak az eredményeit szeretném megosztani, ami a téma szempontjából relevánsnak tűnik. Először is ugye 3 olyan Tallis adatfelvétel vagy kutatási hullám van, amire hivatkozni szeretnék. Ebből az egyik ez, ahogyha jól mondom, de a jelenlévő kedves kollégák, akik nagyobb tapasztalattal rendelkeznek a pedagógiai kutatások területén, majd kijavítanak. 2002-2004-es adatfelvételnek a néhány megállapítására, illetőleg problémafelvetésére szeretnék utalni. Ez a kutatási hullám 25 ország részvételével valósult meg, és az adatfelvétel eredményeképpen, ami ugye gyakorló pedagógusok körében zajlik, hogyha ilyen összegző megállapításokat akarnánk tenni, akkor azt mondhatjuk, hogy aggodalmak fogalmazódnak meg azzal kapcsolatban, hogy vajon kellő mértékben bírja vonzerővel a tanári pálya. Aggodalmak fogalmazódnak meg azzal kapcsolatban, hogy megfelelő ismeretekkel és készségekkel rendelkeznek-e a jelöltek, illetőleg, hogy amikor majd a pályára kerülnek, akkor különösen is a kihívásokkal teli területeken, mint a kihívás, tehát az elmaradott vagy kihívásokkal küzdött területeken feladatot teljesítő pedagógus kollégák, azok vajon kellő mértékben magasan képzettek-e, mint amilyen kompetenciákkal rendelkezniük kellene ahhoz, hogy ezt a nehéz és kihívásokkal teli feladatot el tudják látni. És már ebben a periódusban aggodalmak fogalmazottak meg azzal kapcsolatban, hogy vajon a tanárok pályaelhagyási tendenciái miként fognak alakulni, és itt elsősorban az elismerési rendszer, illetve az életkori struktúrával összefüggésben fogalmazottak meg aggályok. Ezeknek az aggodalmaknak a kezelése érdekében a riport elsősorban szakpolitikai javaslatokat fogalmaz meg, és felhívja a figyelmet az úgynevezett rendszer szintű beavatkozások szükségességére. A Tallis 2013-as adatfelvétel a néhány kiemelkedő megállapítását látjuk ezen a dián, általános megállapításokat, majd utóbb rá fogok térni még egy másik speciális területre is konkrétan, hogy a tanárok munkával való megelégedettsége és én hatékonysága az milyen módon jelenik meg ebben a vizsgálatban. Tehát megállapíthatjuk, hogy a tanároknak, az adatfelvétel eredményeképpen, hogy a tanároknak kevesebb, mint 1/3 érzi úgy, hogy a tanári pálya megbecsültségnek örvend a társadalomban, hogy a tanárok befolyással bírnak a döntéshozatali folyamatokra, ellenben megállapítja azt is, hogy ahol viszont igen, ott nagyobbnak ítélik a pálya megbecsültségét, valamint hogy nagyobb elégedettségről is számolnak be. A tapasztalatok azt mutatják, hogy aki hosszabb időt tölt a pályán, több mint 5 évet, az nagyobb személyes hatékonyságot él meg napi feladat teljesítése során, hogy a diákok viselkedési, fegyelmezési problémái azok kedvezőtlenül befolyásolják a tanárok munkai elégedettségét. A munkai elégedettséget kedvezően befolyásolja azonban, hogyha kapnak a pedagógusok érdemi visszajelzést, ellenben, hogyha ez csak adminisztratív célokat szolgál, akkor a kívánttal ellentétes hatásokat vált ki. A diákokkal és munkatársakkal, iskolai vezetéssel kialakított kapcsolatok azok a munkai megelégedettség mértékét fokoznák,
de a diákokkal kialakított kedvező kapcsolatok felül tudják írni az esetleges kedvezőtlen munkahelyi vagy szervezeti kedvezőtlen hatásokat. És az együttműködést támogató intézményi politika, például, hogy az intézmény milyen mértékben támogatja a tanároknak, pedagógusoknak az egyéni szakmai fejlődését, milyen mentorálási lehetőségeket biztosít, ez ugye javítja a tanároknak a munkai elégedettségét. A következő ábrán tulajdonképpen egy elemzési keretrendszert mutatok, aminek részleteiben nem szeretnék belemenni, csak azt szeretném bemutatni, hogy milyen iskolai háttértényezőkkel foglalkozik ez az adatfelvétel, és milyen olyan következményekkel, amelyek megjelennek az iskola világában, és hogy ezek a különböző tényezők, ezek milyen interakcióban vannak egymással, milyen módon befolyásolják a pedagógusoknak az én hatékonyságát, amit egyébként egy központi tényezőnek tartunk a jóllét, az élettel, illetve a munkahelyjel való megelégedettség tekintetében. A pirossal jelzett részek azok, amelyek közvetlenül a vizsgálatban szerepeltek, a kékkel jelzett ábra elemek, azok pedig csak a kutatásban csak közvetetten vizsgált tényezőként jelentek meg. Milyen fő megállapítások azok, amelyeket látunk az én hatékonysággal összefüggésben, én hatékonyság és a munkai megelégedettség összefüggésében. A kutatás tanúsága szerint az én hatékonyság magasabb foka és a munkai elégedettség pozitív irányú együttjárást mutat a diákok jobb iskolai teljesítményével, ami ugye egy kulcskérdés, hogy a pedagógusnak az állapota, jól léte, ha tetszik, az milyen hatást gyakorol a diákok akadémiai, tehát tanulmányi teljesítményére, mentális állapotára, közérzetére. Az alacsony én hatékonyság magasabb iskolai stresszel jár együtt, és a diákok fegyelmezetlenségével, normasértő viselkedésével. Ugye sosem tudjuk, hogy itt milyen tyúk vagy tojás problémáról beszélünk, mi van előbb, a diákoknak a valamilyen állapota, ami aztán magasabb iskolai stresszt eredményez, illetőleg az alacsony én hatékonyságú pedagógus nem tudja kezelni a diákoknak a különböző típusú viselkedési problémáit. Az a tapasztalat, hogy amennyiben növekszik a viselkedési problémákkal jellemezhető diákok aránya, akkor csökken az én hatékonyságérzet és a munkahelyjel való megelégedettség mértéke, és itt a fő tényező, amit megállapítanak, az a fegyelmezési problémákra fordított időnek a nagyságrendje. A szervezeti döntésekben való részvétel magasabb én hatékonysággal és munkahelyi elégedettséggel társul, és a kollaboratív munkavégzés támogató szervezeti légkör javítja az én hatékonyságot, a munkahelyjel való megelégedettséget. Nem nagyon sok újdonságot mondok, feltételezem a jelenlévőknek, csak szeretném visszaidézni, hogy ezek a kutatások milyen tapasztalatokkal jártak, és a harmadik TALIS adatfelvétel, amiről még röviden említést szeretnék tenni, az a 2018-as adatfelvétel. Itt ugye a riport két nagy részből áll, egyfelől a tanárikus intézményvezetők élethosszig tartó tanulását, illetve fejlődését helyezi a középpontba, illetőleg azt, hogy milyen mértékben tekintjük szakembereknek, tehát ez a tanárok és intézményvezetők professzionalizációjának a folyamatát, illetőleg annak az ismérveit helyezi a riport a középpontba. A két kötet tulajdonképpen a tanítás-tanulás komplex szervezeti feltételeire fordítja a figyelmet, és a szakpolitika irányítói számára fogalmaz meg különböző megfontolandó szempontokat. És itt néhány ilyen pilléreknek hívja, hogy milyen pillérek mentén fogalmazódnak meg azok a célok és eszközrendszerek, amelyeket figyelembe kellene venni a szakpolitika irányítóinak. Például, hogy elengedhetetlen, hogy kiváló képességű jelöltek kerüljenek bevonásra, akik majd részt vesznek a tanárképzésben, illetőleg akikből utóbb majd intézményvezetők lesznek. A pedagógusok magas színvonalú felkészítése, alap- és szakmai továbbképzése megkerülhetetlen, és ez ehhez szükséges eszközrendszernek a kimunkálására van szükség. A tanári pályán dolgozó szakemberek fejlődésének, tehát ez a személyes szakmai előremenetel, illetőleg a szakmai továbbképzés, szakmai fejlődés támogatása, mentorálás szintén megkerülhetetlenül fontos terület.
a pedagógusok önállóságának, vezetői képességének és karrierépítési lehetőségeinek az erősítése föltétlenül szükséges, tehát lásson maga előtt valamilyen fajta élhető karrieropciókat a pedagógus, és a pedagógusok megtartása, a kielégítő és jutalmazó munkakörülmények, a jólét, ezek és a kielégítő munkahelyek azok, amelyek szintén központi jelentőséggel bírnak. Tehát tulajdonképpen ugye ez a három nagy adatfelvétel, amiben, hogyha jól tudom, akkor talán kettőben Magyarország is részt vett, az, ami komprehenzív képet ad arról, hogy milyen problémák is vannak, amiket azonosítani lehet a pedagógusok életével, jóllétével, énhatékonyságával, munkai megelégedettségével kapcsolatban. A továbbiakban három olyan kutatásról szeretnék nagyon röviden szólni, amelyek nem ilyen komprehenzív jellegűek, mint amilyen a TALIS kutatás volt, ám de viszont bizonyos alkérdésekkel foglalkozik, és ezek tulajdonképpen a jövőbeni kutatás sok szempontjából bírhat jelentőséggel, illetőleg a korábban már említett professzionalizálódás témaköréhez szólhatnak hozzá valamennyire. Az első kutatás az egy szisztematikus irodalomáttekintés, ami 2020-ban került publikálásra, Nagy-Britanniában végezték. Valójában öt kérdés állt ennek a szisztematikus irodalom áttekintésnek a középpontjában a tanárok jóllétével összefüggésben. Ugye a Systematic Review az a tanárok jóllétével kapcsolatos szakirodalmat tekintette át, és egyfelől azt próbálta tisztázni, hogy mi áll ezen kutatásoknak a középpontjában, és miként definiálódik a tanári jóllét, vagy a pedagógusoknak a jólléte, valamint miképpen operacionalizálják ennek a jelenségnek a vizsgálatát, hogy az empirikus tapasztalatok azok milyen felvilágosítást adnak, valóban veszélyben van-e a pedagógusoknak a jólléte, milyen korrelátumok azonosíthatók ezen a területen, foglalkoznak azzal is, hogy különböző prevenciós vagy a problémát kezelni hivatott programok, azok milyen eredményességgel jellemezhetők, erről nem fogok egy szót se szólni, és milyen következményei lehetnek a tanárok jóllétének, illetőleg annak hiányának a diákok működése szempontjából. Négy, a Systematic Review tapasztalataiból a négy területre vonatkozóan, tehát a prevenciós beavatkozások eredményességéről nem szólnék semmit. Azt állapítja meg ez a Systematic Review, amely ugye 2013 és 2019 közötti periódusban keletkezett szakmai közlem, 2000 és 2019 között keletkezett szakmai közleményeket egy nagyon szigorú kritériumrendszer mentén vizsgálva tekintette át. Körülbelül ezeket a nagy összegző megállapításokat fogalmazza meg. Először is, hogy van egy alapvető definíciós probléma, amit a tanárok jólléte tekintetében azonosítanak a szerzők. Mit gondolunk mi arról, hogy mit is tekinthető ennek, hogy itt a mentális jóllétre, vagy a pszichológiai jóllétre gondolunk kizárólag, vagy az Egészségügyi Világszervezet alapítókiratában definiált komplex, holisztikus egészségi állapot meghatározókra gondolunk, ami a testi, lelki, szociális jólét komplex rendszerében gondolkodik, és azt állapítják meg a szerzők, hogy egyértelmű eredményeket tudnánk kapni, hogyha tisztább lenne a fogalom, hogy mit is értünk a tanárok jólléte alatt, továbbá, hogyha konzekvensek lennének a mérőeszközök, amikkel a pedagógusoknak vagy a tanároknak a jóllétét vizsgáljuk. És pontosan azért, mert hogy itten definíciós és operacionalizációs problémák vannak, nehéz megítélni, hogy veszélyben van-e a pedagógusoknak a jólléte. Pláne, hogy a pedagógusoknak a jólléte az az egyéb munkavállalói csoportokhoz képest hogyan alakul. Tehát, hogy itt picit lerántja azt a, vagy nem lerántja, hanem felveti azt a kérdést, hogy tudjuk-e, hogy miről beszélünk, hiszen itt ezek a definíciós és operacionalizációs kérdések elbizonytalanítanak bennünket a tekintetben, hogy miről is beszélünk, vagy tudjuk-e tényleg, hogy miről is beszélünk. A pedagógusok jólétének korrelátumait, prediktorait és moderátor tényezőit próbálja azonosítani ez a Systematic Review, és azt állapítja meg, hogy itt a korrelátumok között vannak általános személyes, munkával összefüggő és egyéni, illetve kontextuális tényezők,
meg szubjektív tényezők, és azt állapítja meg, hogy a tanulmányokban, a nagyszámú áttekintett tanulmányból az világlik ki, hogy a szubjektív tényezők, tehát a pedagógusnak, a tanárnak a percepciója az általában felülírja azokat az objektív tényezőket, amikkel a jellemezni tudja például a munkahelyét és a körülményeit. A következmények tekintetében azt lehet megállapítani, hogy a pozitívan értékelt jóllét hatást gyakorol a percipiált stressz mértékére, a tanári hivatás megélt értékére, az elégedettségre és a támogató társas támogató rendszerek meglétére. Tehát, hogyha ugye azt vizsgáljuk, hogy milyen konzekvenciái vannak a tanárok jóllétének, bárhogy is vizsgáljuk és bárhogy is definiáljuk azt. Összességében megállapítják a szerzők, hogy továbbra is jelentős érdeklődés övezi a témát, mármint a jóllét problematikát, ám de annak érdekében, hogy validabb eredmények birtokába jussunk, elméleti és módszertani tisztázásra lenne szükség. A következő tanulmány azzal foglalkozik, hogy hogy a tanárok mentális jólléte miképpen hat a diákok mentális egészségére. Ez egy 2019-es vizsgálat Nagy-Britanniában, ahol 13-14 éves diákok, 3409 és 1182 tanár vett részt a vizsgálatban. És az eredményeket, hogyha nagyon leegyszerűsítő módon akarnám összegezni, akkor azt mondhatnánk, hogy ez is bebizonyítja, hogy a tanárok mentális jólléte együtt jár a diákok jóllétével, és a diákok kevesebb disztresszt élnek meg, hogyha jól érzik magukat a tanárok. A jó tanárdiák viszony hozzájárul a diákok jóllétéhez, de ugyancsak hozzájárul a tanárok megélt jóllétéhez. Nem nagyon meglepőek a tapasztalatok, de annyiban igen, hogy annyiban érdemes ezzel foglalkozni, hogy mint ahogy ebből a systematic review-ból is kiderült, hogy nagyon kevéssé bizonyított az az állítás, hogy a tanárok jolléte közvetlen pozitív hatást fog gyakorolni a diákok jollétére. És ezt viszonylag meggyőzően tudta bizonyítani ez a kutatás. Végül pedig a harmadik nemzetközi kutatás, amire utalnék, egy 2020-as tanulmány, amely három témakörrel foglalkozik, nevezetesen, hogy a tanárok, intézményvezetők megelégedettségének milyen a struktúrája, a fenti két kör megelégedettsége összefügg egymással, illetőleg, hogy a munkahelyel való megelégedettség miként befolyásolja az iskolai osztályklímát és a diákok tanulmányi teljesítményét. Ami nagyon izgalmas ebben az egész tanulmányban, hogy egyfelől a 2013-as TALISZ adatokat, másfelől pedig a 2021-es PISA adatokat egy értelmezési rendszerbe helyezi, így próbál választ találni arra a kérdésre, hogy a munkahelyjel hivatással való megelégedettség az a tanulmányi teljesítmény tekintetében milyen hatást gyakorol, és azt tapasztaljuk, hogy az elemzés eredményeképpen azt állapíthatjuk meg, hogy a magasabb munkahelyen való megelégedettség, mind a tanulók teljesítménye, mind pedig a klíma kedvezőbb sajátosságait eredményezi, vagy ezzel jár együtt. Azt is mondhatjuk, hogy ezek tulajdonképpen olyan állítások, amiket megfogalmazok, amiket az eddigekben is mindenki tudott már. Én itt most pusztán csak ugye az empirikus adatokat próbáltam egy picit összerendezni, hogy lássuk, hogy ezek hogyan alakulnak. A továbbiakban két magyarországi vizsgálatról szeretnék nagyon röviden beszámolni. Az egyiket még 2014-15-ben végeztük Paksi Borbála és munkatársai együttműködésében, tehát így voltunk, hogy Paksi Bori és az ő munkatársai többek között én vettem részt ennek a kutatásnak a lebonyolításában. Ez egy TÁMOP projekt keretében történt, aminek az volt a célja, hogy azt vizsgálja, hogy és ezt a következő ábrán láthatjuk, ez a Pedagógus Képzés Támogatása című projekt volt, amiről beszélek, ahol a pedagógusok pályamotivációit, illetőleg a pályán maradásnak a feltételeit és illetőleg tényezőit vizsgálta a kutatás. Több fontos témakörre terjedt ki, mint látjuk, három nagyobb fókuszt fogalmaztunk meg. Egyfelől a pályaválasztás előtt álló pályamotivációival foglalkoztunk, másrészt a konkrétan pedagógus pályára készülők pályamotivációival és a gyakorló pedagógusok körében vizsgálódtunk. Én most elsősorban ez legutóbbival szeretnék foglalkozni,
és azon belül is a gyakorló pedagógusok körében végzett kutatásnak is, főleg azzal a részével, ami a pedagógusnak a mentális egészségét, illetőleg annak a mentális egészség megtartását, vagy esetleg szükséges prevenciós beavatkozásokkal foglalkozik. És itt szeretnék visszatérni arra, hogy bemutassam, hogy mik voltak azok a vizsgálati eszközök, amiket a pedagógusok mentális egészségének feltárása érdekében alkalmaztunk. Ez ugye a Baron-féle értelmi intelligencia skála volt, a Maslach-féle burnout skála, illetőleg a Big Five-ra emlékeztető Neo Five személyiségstruktúra vizsgálatára alkalmas 60 tételes skálát alkalmaztuk. És akkor néhány tapasztalatot szeretnék megosztani. Először is, hogy mit láttunk a megvizsgált pedagógusok, 1078 pedagógus került a mintába, és ez egy országosan reprezentatív mintának tekinthető, ez a, egyébként a kutatás összefoglaló módszertani adatai között látható, csak időkímélés érdekében lépnék tovább. Tehát itt azt láthatjuk, hogy a pedagógusok érzelmi intelligenciája két területen viszonylag magasnak tekinthető, az interpersonális EQ, illetőleg a stresszkezelés területén, tehát magas impulzuskontroll, stressztolerancia jellemzi a pedagógusokat, empátia és a társas kapcsolatok, társas felelősségtudat. És amit kékkel jelöltem, abból pedig azt láthatjuk, hogy ahol viszont alacsony értéket mutatnak a pedagógusok, az a pozitív benyomások észlelése, tehát hogy ebben viszonylag egységes a pedagógus társadalom, hogy az őket ért pozitív benyomásokat nem észleli, nem veszi észre, vagy kevéssé veszi észre. Ez egy érdekes tapasztalat, amivel majd még a későbbiekben röviden foglalkozni fogunk. Ezen a skálán a kiégettséggel kapcsolatos tapasztalatokat összegezzük. Itt mi a Maslach és Jackson féle kiégés skálát alkalmaztuk, aminek nincsen magyarországi standardja, és ezért kénytelenek voltunk két vizsgálatban azonosított úgynevezett cut-off pointokhoz viszonyítani az általunk vizsgált pedagógusok körében tapasztalt kiégettségnek a mértékét, és állapítottuk meg azt, hogy jelentékeny mérték, tehát a kiégettségnek a magas arányát elsősorban az érzelmi kimerültség vonatkozásában tapasztalhatjuk, és annak fényében, hogy melyik skálának a cut-off pointjához hasonlítjuk, lehet a pedagógusok, tekinthetjük a pedagógusok mintegy 5%-át vagy 8%-át kiégetnek a magyarországi pedagógus társadalomban. Önmagában véve ezek nem lennének nagyon izgalmas adatok, de majd mindjárt megpróbálom ezt kontextusba helyezni, hogy egyáltalán miért érdemes ezzel foglalkozni. Ezen az ábrán azt láthatjuk, hogy megvizsgáltuk még azt is kérdőíves technikával, hogy hogyan néz ki a pedagógusoknak a személyiség struktúrája, és hát azt láthatjuk, hogy a pedagógusok azok relatív hatékony megküzdéssel jellemezhetőek, magas a stressztűrésük, többé-kevésbé kiegyensúlyozottak, és érdekes módon ugye a neuroticizmus skálán is nagyon alacsony értékeket mutatnak, ami talán meglepőnek tekinthető. Minek utána megtörtént az adatfelvétel, ugye nyilvánvaló módon kerestük ezeknek az információknak az értelmét, ugye ez két szempontból bír jelentőséggel, vajon a mentális egészséggel összefüggő dimenziók azok értelmezhetővé teszik-e, tehát akár a pedagógusoknak a pályamotivációját, akár pedig a pályaelhagyással kapcsolatos törekvéseiket. Ez az egyik elemzési szempont, amit követhettünk volna, a másik pedig, hogy azt vizsgáltuk, hogy vajon mi az, milyen tényezők azok, amely a pedagógusoknak a mentális egészség szempontjából releváns attribútumait, esetünkben ez az érzelmi intelligencia, illetve a kiégettségnek a mértéke, hogy mik azok a tényezők, amelyek ezt befolyásolják, meghatározzák. Most nagyon röviden arról szeretnék csak beszámolni, hogy egy 63 elemű változó szett került ki munkálásra, amely egyéni és szervezeti sajátosságokat egyaránt reményeink szerint képes volt leírni.
és mint látjuk, hogy az egyéni változószett az például az életkorra, családi állapotra, pályán töltött évek számára, képzettségi szintre, stb. Vonatkozott. Az intézményi változók, az pedig a társas kapcsolatokra, az intézmény által biztosított fejlődési lehetőségekre, a segítő foglalkozások intézményben való megjelenésére, az iskola típusára, a feladatellátási hely teljesítményére, osztálylétszámra, stb. Ezekre a tényezőkre vonatkozott. Nagyon fontos megjegyezni, hogy a szervezeti bizalom, mint tényező is megjelent, ugyanis egy szervezeti bizalom skálát is felvettünk, és ennek egy regressziós modell segítségével próbáltuk ezeknek a tényezőknek a jelentőségét megjeleníteni, vagy elemezni az érzelmi intelligencia, illetve a kiégettség tekintetében. Az érzelmi intelligencia vonatkozásában azt állapíthatjuk meg nagyon röviden, hogy amikor pusztán csak az úgynevezett egyéni tényezőket, tehát az imént bemutott individuális tényezőket vontuk be az elemzésbe, akkor ugyan találtunk szignifikánsnak mondható eredményeket, ám de viszont picike magyarázó erővel bírt a modell. Akkor, amikor bevontuk az intézményi tényezőket, akkor megnövekedett a modellnek a magyarázó ereje, ám de viszont valódi magyarázó erő emelkedést akkor tapasztaltunk, amikor a személyiség tényezőket is bevontuk. Ez ugye egy hosszabb diskurzusnak teremthetné meg az alapját. Ezen a ponton csak annyit szeretnék mondani, hogy az kétségtelen tény, hogy hogy kinek milyen a kiégettsége, milyen az érzelmi intelligenciája, azt nagyon sok tényező befolyásolhatja. Ebből úgy tűnik, hogy erőteljes befolyásolás, növekedést tudunk leírni akkor, hogyha a személyiség tényezőket, tehát ez az extraverziós, emlékeznek erre az ábrára, ezeket a tényezőket bevonjuk. Na de ugye ez egy adottság, tehát ugye ez az a dolog, amivel nem tudunk mit kezdeni. Valakinek olyan a személyisége, amilyen. Azzal tudunk kezdeni, hogy milyen intézményi, milyen szervezeti tényezőket tudunk mi hozzárendelni a pedagógusoknak a működéséhez. Tehát noha látjuk, hogy a személyiség tényezők nem elhanyagolhatóak, sőt, azt is látjuk, hogy vannak egyéni tényezők a jólét vagy a kiegyensúlyozott funkcionálás szempontjából, de amire érdemben hatást tudunk gyakorolni, mert ugye a múltat nehéz átírni, a személyiséget nem nagyon tudjuk változtatni, ergo mit tudunk változtatni, a szervezeti körülményeket tudjuk változtatni. És azt is látjuk, hogy a szervezeti körülményekben beálló eltérések vagy elmozdulások, azok az érzelmi intelligencia, illetve a kiégettség mértékében jelentős hatásokat tudnak elérni. Lépjünk tovább, ugyanezt az állítást tudjuk megfogalmazni egyébként a kiégéssel összefüggésben is, nem mennék bele a részletekbe időkímélés okán. Tehát megint csak azt tudjuk megállapítani, hogy a személyiségnek, illetőleg az egyéni a múltnak, hogy úgy mondjam, jelentős hatása van a kiégettség, illetve az érzelmi intelligencia mintázódásában, de ebből ugye érdemben hatást a szervezeti körülményekre tudunk gyarolni. Végezetül arra a kutatásra szeretnék csak egy pillanat erejéig kitérni, amihez egy 2021-2022-es adatfelvétel kapcsolódik. Ez a szorongás helyett én hatékonyság elnevezésű Nemzeti Kutatásfejlesztés és Innovációs Hivatal által támogatott projektünk keretében született. A kutatás vezetői Kollár Katalin és Lanancs voltak és vannak. És ebben a kutatásban rengeteg mindent vizsgáltunk. Én most a pedagógusok probléma percepciójára szeretnék csak egy picike figyelmet szentelni. Azzal együtt, hogy azt el kell, hogy mondjam, hogy ez egy nagyon hányattatott sorsú kutatás volt, mert ugye az adatfelvételnek többször nekifutottunk, de a Covid enyhén szólva nem tette könnyűvé a mi életünket ebből a szempontból. Itt látható, hogy milyen tartalmi körei voltak a kérdőívnek, ugye személyes információk iránt, Covid-dal összefüggő tanítási tapasztalatok iránt érdeklődtünk, és amivel most fogunk foglalkozni, ez a nehézségek a tanári pályán, milyen problémákat észlel. Érdeklődtünk az iránt is, hogy kihez fordul segítségért, mi a véleménye az iskolapszichológus által nyújtott szolgáltatásokról, milyen segítségre lenne szüksége, és hát még hosszasan részletezhetném, hogy milyen további kérdéseket tettünk fel a kérdőívben, de most kizárólag a problémákra szeretnék fókuszálni. Ezen az ábrán azt láthatjuk, hogy a három leggyakrabban problematikusnak
másik terület az ugye a tanulóknak a motiválatlansága, az agresszió és konfliktuskezelés, illetőleg az online oktatás. Tehát ez volt a három leggyakrabban problémának ítélt terület a pedagógus kollégák által, és ezt is megpróbáltuk valamilyen fajta, ezt csak itten hivalkodok azzal, hogy tudok cross-tabokat számolni, tehát ezt szerettem volna bemutatni, hogy ezt tudom, de az érdemi információt itt lehet elolvasni, hogy mi az, amit látunk a probléma percepció mintázódásával kapcsolatban. Tehát, hogy egyfelől ugye érdemes megemlíteni, hogy most ez a három legnagyobb probléma, amit 2021-22-ben a pedagógusok megállapítottak, ezt a hármat, a motiválatlanságot, az agressziót és az online oktatást, és azt láthatjuk, hogy különböző szempontok mentén mintázódik ez a probléma percepció. A tanulók motiválatlansága, az agresszió és konfliktus kezelés tekintetőben a nők, a szakoktatók és a humantárgyokat tanítók azok, akik különösen problematikusnak ítélik a helyzetet. Érdekes módon az iskolapszichológus elérhetősége a motiválatlanság tekintetében ott lehet jelentősebb, ahol nincs ilyen szakember, de az agresszió konfliktus kezelés tekintetében ott például ott nagyobb a probléma, ahol korábban volt ilyen szakember, de a jelen pillanatban már nem elérhető. Mégpedig az online oktatással kapcsolatos probléma érzékelés elsősorban az életkorral, illetve a pályán eltöltött évek számával hozható kapcsolatba. És akkor szeretném összegezni mindazt, amit az eddigiekben elmondtam. Egyfelől, hogy a nemzetközi szakirodalom, a kutatások és a hazai empirikus tapasztalatokat ugye röviden és önkényesen tekintettem át, ezt talán megállapíthatjuk. Az oktatási rendszerek működő képességének befolyásoló tényezői iránti érdeklődés az töretlennek tűnik. Az oktatáspolitikusok és a kutatók folyamatosan keresik arra a választ, hogy a minőségi oktatás feltételei miképpen lennének biztosíthatóak. Az empirikus kutatások homlokterében már évtizedek óta a tanári pályát választók motiváltsága, szakmai felkészültsége, a tanári pályán lévők az iskolai szervezet felépítése, működésmódja és bizonyos pszichológiai sajátosságok, amelyekkel a gyakorló tanárok rendelkeznek, ez, ami az érdeklődés homlokterében áll. Meghatározó jelentőségének tűnik a szervezeti kultúra, a pedagógusok számára biztosított támogató rendszerek működése, és az, hogy ezek stabilak legyenek, és szükségletekhez illeszkedő módon működjenek, és nagy hangsúly esik, ezt szeretném aláhúzni, a kollaboratív technikák és értékelési gyakorlatok alkalmazására. A hazai adatok belesimulnak a nemzetközi kutatási trendekbe, ezzel csak azt szerettem volna mondani, hogy mi is pont ugyanazt kutatjuk, amit a nemzetközi szcénában is látunk. Tehát ilyen értelemben mi nem vagyunk a kutatási érteklődésünk tekintetében a legkevésbé sem elmaradottak. Végezetül pedig azt szeretném mondani, hogy megállapíthatjuk, hogy a kutatások jóvoltából valójában rendelkezésünkre állnak azok az információk, amelyek nyomán mentén egy jobban működő és a pedagógusok szükségleteit jobban kielégítő, a diákok életminőségét támogató köznevelési rendszer tudna kialakulni. Szerintem a további kutatásoknak azt kellene feltárniuk, hogy mi akadályozza valójában egy ilyen rendszer kialakítását és elkötelezett működtetését, miközben a tudás rendelkezésre áll a mi számunkra is. Köszönöm szépen a figyelmet! Megköszönöm Felvinczy Katalin professzorasszony több szólamú figyelmet igénylő, mégis fodrozódásmentes előadását. Nagyon szép. Fodrozódásmentes. Fontos hatás is benne volt. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjék meg, hogy szólítsam Csapó Benőt, az MTA doktorát, az Elnöki Közoktatási Bizottság elnökét, hogy tartsa meg előadását, de előtte hozzá azért mégiscsak van egy történetem, mert úgy alakult az életünk, hogy időnként helycserés támadásokat folytattunk a szakma mellett. Ez pedig azért van, mert én 1968-ban hagytam el Szegedországot,
olyan tanárok kezdtek ott akkor tanítani, mint Nagy József, akit mindmáig az empirikus kutatások, valamint a rendszerszerű szemléletek egyik él harcosának tartok a magyar neveléstudományban, és én alföldi vagyok, Benő pedig dunántúli. Tehát ez volt az első helycsere, de ő jókor érkezett, mert akkor tört ki ugye az a vizsgálás sorozat, amelyet Nagy Józsefék, ugye Vár, Orosz Sándor és mások ugye a 70-es évek derekától csináltak. Azután ugye ő tovább vitte ezt meg azt, én is ezt meg azt, még a 18 évig még az ELTE is a keblére ölelt, de mikor hazajöttem Amerikából, akkor Veszprémbe mentem, és Veszprémben egy, hát kicsit hadakoztam mondjuk egy úgynevezett nehéz vegyipari egyetemmel szemben. De olyan szerencsém volt, és itt a következő helycsere, hogy amikor leköszönő dékán voltam 1998-ban, és már doktoriskola is volt, és egy tanárképzési modell, akkor Csapó Benő volt az, aki ezt a képzést akkreditálta. Magyarul mindenben abszolút hasonlítunk, kivéve az életünket, mint ahogy másokkal is itt, mert mindenki más életet él. De van egy pont, ahol engem őtől le csak egyetlen egy piciny betű választ el. Benő, tiéd a színpad. Köszönöm szépen. Tisztelt elnök úr, kedves kollégák! Bár a mai tudományos tanácskozásunknak a címében benne van a pedagógus képzés helyzete és problémái, én közvetlenül nem a helyzetről és a problémákról fogok beszélni, hanem az egyik legfontosabb problémára adott egy lehetséges megoldásról. Hogy valójában mi is ez a probléma, azt pedig három hosszabb idézettel szeretném megvilágítani. Az egyik idézet egy Nobel-díjas közgazdásztól származik, aki azt mondta, hogy az ösztönző rendszerek problémája nem abban áll, hogy hogyan lehet az embereket a helyes megoldások alkalmazására rászorítani, hanem abban, hogy hogyan lehet rászorítani őket arra, hogy keressék a megoldást, és maguktól rátaláljanak a helyes megoldásra. Ez a legáltalánosabb megközelítése, amit a problémákkal kapcsolatban találtam, társadalomtudomány, közgazdaságtudomány. Fókuszáljunk közvetlenül az oktatásra, és akkor itt egy Stanfordi kollégánknak egy sokat idézett gondolatára szeretném a figyelmet felhívni. Linda Darling Hammondról van szó, talán az egyik legnagyobb hatású neveléstudományú kutató Amerikában. Így szól az idézet. A gyakorlati problémákra adott bürokratikus megoldások mindig elbuknak, mert az eredményes tanítás nem rutin munka. A diákok nem passzívak, és a gyakorlati kérdések nem egyszerűek, nem megjósolhatók, nem standardizálhatók. Következésképpen a tanítás során szükségessé váló döntéseket nem lehet formulákba foglalni, kész csomagokba összerakni és átadni a tanároknak. És akkor a harmadik idézet attól a kutatótól származik, akinek a nevével ez a bizonyos kutatás alapú pedagógus képzés az első évtizedben legszorosabban összefonódott. Pertti Kansanenről, a Helsinki Egyetem professzoráról van szó. Az idézet így szól, a kutatás alapú tanárképzés célja az, hogy a pedagógiai döntéseket a hétköznapi intuitív megfontolásokon túl racionális alapokra helyezzük. A tudományos kutatás alapelvei szerinti gondolkodás előfeltételezi a kutatási módszerek átfogó megértését és a kutatással kapcsolatos pozitív attitűdöt. Ez azt jelenti, hogy a tanár maga is képes saját kutató munkáját elvégezni, ha arra szükség van. Nos, ezeknek a megfontolásoknak a fényében szeretnék a kutatás alapú tanárképzésről beszélni. Elsősorban arról, hogy miért fontos a tudományosan megalapozott oktatás. Ezt követően a kutatás alapú pedagógus képzés néhány elméleti megfontolásáról beszélnék, majd röviden erről a bizonyos finn modellről, végül pedig ennek a gyakorlati megvalósítási lehetőségeiről, és ezzel kapcsolatban bemutatnék két szegedi példát. Hát, hogy miért van szükség a tudományosan megalapozott oktatásra, illetve maga a tudomány milyen szerepet vállalhat a tanárképzésben, illetve a közoktatás gyakorlati problémáinak a megoldásában, az nem egy új kérdés, és erre a problémára a megoldást én már több mint 100 éve keressük.
Itt ebben a kontextusban talán érdemes megemlíteni, hogy a Magyar Pedagógiai Társaság 1892-es megalapításakor éppen azt tűzte ki zászlajára, hogy egy olyan szakmai tudományos közösséget hozzon létre, amelyik az oktatás gyakorlati problémáinak a tudományos megoldását segíti. A közben eltelt 130 évben sokféle választ adtunk erre a kérdésre, és az egészen az legutóbbi évtizedekig kellett várni arra, hogy a neveléstudományt és az orvoslás tudományát párhuzamba állítsuk, az orvoslásból átkerüljenek bizonyos fogalmak az oktatásba. Többek között ilyen a tudományosan megalapozott, amit elég gyakran evidence-based, bizonyíték alapú megközelítésnek nevezünk. Nos, ha a kutatás alapú tanárképzést kiváltó igényekről beszélünk, akkor azokat az új jelenségeket érdemes megemlíteni, amelyek az elmúlt 30 évben voltak megfigyelhetők. Hát először is a tanításra vonatkozó kutatási eredmények alkalmazása napi igényé válik. Olyan gyors ezeknek az eredményeknek a létrejötte, termelődése, hogy a hagyományos utat nem lehet bejárni. Hát mi a hagyományos út? Az, hogy a kutatók létrehozzák az eredményeiket, publikálják az eredményeket, néhány év elteltével más kutatók esetleg készítenek egy szakirodalmi összefoglalót, metaelemzést, majd miután ezek az eredmények megértek, bekerülnek a pedagógus képzés tankönyveibe, és ezek a tankönyvek esetleg évtizedeken keresztül alapvető forrásaivá válnak a pedagógus képzésnek. Belátható, hogy ma ez az út már nem járható. Nem lehet a tanárjelöltek tudását a raktárra termelni, azt mondani, hogy ezeket tanuljátok meg, és majd valamikor használni lehet, hanem a pedagógusokat arra kell felkészíteni, hogy ők maguk naprakészen ezt a tudást újra tudják termelni. Képesség kell őket tenni arra, hogy megtalálják a problémáik megoldásához szükséges tudást. Tehát mindenek előtt, hogy megismerjék a problémákat, felismerjék a problémákat, saját problémáikat le tudják fordítani a tudomány nyelvére. Megtalálják azokat a kulcsszavakat, amelyekkel a problémáikat le tudják írni, és képesek legyenek ezekhez a kulcsszavakhoz megtalálni a megfelelő szakirodalmat. Nos, ez az egyik ilyen kiváltó tényező, és e köré egy nagyon részletes elméleti alapozást lehet felépíteni, hogy hogyan és mi módon lehet ezt a tanárképzésbe bevinni. A másik gondolat a pedagógusok számára az a gondolat, amit egyébként javaslunk, hogy ők is alkalmazzák a tanításban, ez pedig az önszabályozó tanulásnak a kiépítése. Azaz, hogy a diákjaik akkor is tudjanak tanulni, amikor nem állott mellettük vagy mögöttük a tanár. Ugyanezt a gondolatot be kell vinni a pedagógus képzésbe is, hogy a pedagógusok akkor is tanuljanak, amikor senki nem képezi őket, és hát tulajdonképpen az önszabályozó tanulásnak a gondolatmenete, amit a tanárképzésbe be kell vinnünk. Elkerülhetetlen, hogy ebben a kontextusban szóljunk a konstruktivista megközelítésről, arról az alapelvről, hogy a tudást nem lehet átadni. A tanári tudás is egy személyes konstrukció. Magának a tanárnak a saját személyes tapasztalatán, saját személyes munkáján keresztül kell létrehoznia, felépítenie azt a tudásbázist, amit aztán majd a saját munkájában alkalmazni tud. Ezek voltak azok a külső hatások, amelyek megérlelték a kutatás alapú tanárképzésnek a létrejöttét. Maga a gondolat nem új. A legkorábbi gyökerek a 80-as évek közepéig vezethetők vissza, és ahogy az lenni szokott, sok amerikai egyetem kutatói intézetei körében felmerült az a lehetőség, az a gondolat, hogy a tanárképzésbe közvetlenül be kellene vinni a kutatást, a kutatás mozanatát, fel kellene készíteni a pedagógusokat is arra, hogy ők maguk a saját kutatásaikon keresztül folyamatosan gyarapítsák a tudásukat. Ezt a sok apróbetűs szöveget nem azért tettem fel ide, hogy ezt most mind elolvassuk, hanem csak szeretném jelezni, hogy az egyik legkorábbi tanulmány, illetve ez egy kis könyvecske volt, aminek már a szövegében megjelenik ez az alapgondolat, hogy kutatóvá kell képezni a tanárokat is. Ez a 80-as évek közepéig nyúlik vissza, és ugyancsak a 80-as évek közepén jelent meg az egyik olyan cikk, aminek a címében már benne volt ez a kutatás alapú pedagógus képzés, az a Research Based Teacher Education.
Még közelebb jutva magához, ahhoz a kutatóműhelyhez, amelyik aztán formulákba foglalta, kidolgozta ennek az elméleti kereteit, eljutunk a Helsinki Egyetem, ma már neveléstudományi karnak nevezett kutató műhelyéhez, és ott is ahhoz a kutatóhoz, aki ezt aki tulajdonképpen az arca lett a kutatás alapú pedagógus képzésnek, Pertti Kansanenről van szó. Ennek a könyvnek még nincsen benne a címében maga a kifejezés, a kutatás alapú tanárképzés, de a leírásban, a tanárok gondolkodásának a bemutatásában már arra fókuszál, hogy a tanárok gondolkodását tudományossá kell tenni, azaz a tanárokat rá kell bírni arra, hogy a hétköznapi munkájukban alkalmazzák a tudományos munka alapelveit, tehát úgy tanítsanak, mintha ők kutatók lennének. És akkor, hogy mit jelent az, hogy Pertti Kansanen foglalkozott ezzel a kérdéssel? Ugye maga a publikációnak az első köre még a múlt évezredre nyúlik vissza. Az első cikk, amit ebben a témakörben írt, az 1999-ig nyúlik vissza, és egy egész évtizeden keresztül számos fontos cikket publikált, amelyik már ennek a különböző aspektusait fejtette ki. A Helsinki Egyetem neveléstudományi kara beleállt ebbe a problémába, a pedagógus képzés egyik fő irányává tette. Itt érdemes megemlíteni Hannele Niemi nevét, aki hosszú ideig az egyetemnek a rektor helyettese volt, és hihetetlen erővel támogatta ezt a tendenciát, és az egyik szereplője volt annak a folyamatnak, amelynek a révén a Helsinki Egyetemnek ez a kara az egyetem legerősebb kara lett. A legutóbbi időben már a nemzetközi rangsorban a 27. helyen van a Faculty of Education, ami hihetetlen eredmény egy nem angol nyelven képzést folytató karnak. Maga a neveléstudományi kar a Helsinki Egyetemen előkelő pozícióban van a nemzetközi ranglistán, mint az egyetem maga. Tehát ez a kar húzza fel az egyetemet, és hát ennek nem mellékes tényezője volt Hannele Niemi, aki egy egész évtizeden keresztül Finnországban és egész Európában népszerűsítette ezt a gondolatot. Miből áll maga a kutatás alapú tanárképzés? Hát a tanárokat fel kell készíteni a tudományos gondolkodás alkalmazására. Ez nem egy bonyolult dolog, a hipotézis alkotást át kell helyezni pedagógiai kontextusba. Pedagógusok valamilyen hipotézist fogalmaznak meg a tanórai folyamatok hatékonyságáról. Elgondolják azt, hogy ez, ami most van, ez nem jó, vagy nem olyan jó, mint amilyen lehetne, és akkor azt mondom, hogy nekem van egy hipotézisem arról, hogy valami jobbat tudnék ehelyett kitalálni. Utána következik a hipotézisnek a tesztelése, ezt kipróbáljuk. Vizsgáljuk azt, hogy milyen eredményeket értünk el, ezt az eredményt interpretáljuk, jobb lett, gyengébb lett az eredmény egy új módszerrel, mint az előző volt. Megfogalmazzuk a következtetéseket, változtatásokat eszközlünk az egész tanítási munkánkon a megszerzett tudás alapján, és kezdődik az egész előről, új hipotéziseket fogalmazunk meg, és mindig egy kicsit javítani próbálunk a saját tanítási módszereinken. Hogy ez a gondolatmenet mennyire van formulákba öntve, mennyire formalizált, mennyire készítenek egy kutatási tervet, mennyire pontosan végzik azt a nagy tudomány logikája szerint, az helyileg sokféleképpen változhat. Vannak olyan pedagógusok, akik összeállnak néhányan különböző helyeken, és akkor egy nagyobb mintával, egymást is kontrollálva végzik el a kísérletet, és a tudás megosztásnak nagyon sokféle formája van, hát ma már ennek az internet a legfőbb fóruma, leveleznek egymással, eredményeket közölnek egymással, és állandóan folyamatosan fejlesztik a saját munkájukat. A gyakorlat az persze azt jelenti, hogy magukat a pedagógusokat fel kell erre készíteni. A FIM pedagógus képzésnek egy alapeleme az, hogy már a kiinduló az alapképzésben benne vannak ennek a kutatási alapú képzésnek az elemei, magát a kutatás módszertant tanulják, és a FIM pedagógusok egész életük során kapcsolatban maradnak az alma máterükkel. Mindig van egy olyan egyetem, egy olyan kutatói közösség, ahova a kérdéseikkel fordulhatnak. Tehát a pedagógusokat felkészítik a módszerek alkalmazására,
felkészítik arra, hogy adatgyűjtő eszközöket készítsenek, adatokat gyűjtenek, adatokat feldolgozzák, statisztikailag elemzik, felkészítik különböző kísérletek végzésére, tehát amit az előbb említettem, ezt ők szisztematikusan megtanulják elvégezni. Lényegében úgy tekintenek minden fél éves vagy éves munkájukra, mint egy kutatási projekt, és ennek az eredményeit több-kevesebb szisztematikussággal értékelik, és utána hát ezeket megosztják valamilyen módon. Egyre gyakrabb az, hogy már publikálnak is. A finn pedagógusok között igen magas a PhD fokozatot szerzettek aránya. Ha bemegyünk egy finn iskolába, teljesen természetes az, hogy az alsó tagozaton tanító, tanítónénik vagy tanító bácsik PhD fokozattal rendelkeznek. Ha megkérdezzük őket, hogy akkor hát mi végre szerezték ezt a PhD fokozatot, ugye magyar logika szerint azt gondolnánk, hogy most kicsit itt gyakorolnak, vagy rajta vannak a várólistán, valamelyik egyetemre szeretnének bekerülni, akkor nem értik, hogy mit kérdezünk. Az erre a természetes válasz, hogy hát azért, hogy ezeket a gyerekeket, akik rám vannak bízva, őket jobban tudjam tanítani. Végül szeretnék két példát bemutatni arra, hogy mindig van lehetőség arra, hogy itt Magyarországon is kipróbáljuk és megvalósítsuk például ennek a módszernek az alapelveit. Természetesen nagyon nehéz magát a pedagógus képzést, a pedagógus alapképzést átformálni, de nekünk az a szerencsénk volt, hogy szinte a finnekkel párhuzamosan felfedeztük a kutatás alapú pedagógus képzést. Ennek az egyik példája, amit itt most bemutatnék, ez egy szakirányú továbbképzéshez kapcsolódott. Az akkori József Attila Tudományegyetemen 1991-ben elindítottuk a pedagógiai értékelési szakértők képzését. Akkor a rendszerváltás utáni euforikus hangulatban mindenféle dolgot ki lehetett próbálni, és egy kétnyelvű, három éves képzést indítottunk el. Akkor még nem volt ennek helye az akkori felsőoktatási törvényben. Mindent szabad volt, ami explicite nem volt megtiltva. És ez akkor elindult ez a képzés két nyelven, hét amerikai professzor tartott a képzésben, hogy akkor elég sok különböző formákban, elég sok külföldi oktatót tudtunk vendégül látni. 24 kurzusból állt a képzés, ez akkor 6 fél évre osztott. Később, hát amikor megjelent az új felsőoktatási törvény, akkor az már szakirányú továbbképzésként definálta azt, amit a továbbképzésként ilyen keretek között folytatni lehet. 2 év volt ennek az ideje, kicsit később szakvizsgát adó képzéssel kellett alakítanunk, és a legutóbbi fejlemény az, hogy 4 szakirányra bomlott, kutatótanár, és akkor következik a 3 fő PISA mérési terület, szövegértés, matematika és a természettudomány értékeléséhez képezünk szakvizsgát adó képzés keretében tanárokat. Ebben a képzésben benne volt mindaz, amit a kutatás alapú pedagógus képzésről gondolunk. A képzésben volt 2 év matematika, a második fél év az már kifejezetten a matematikai statisztikára fókuszált, 2 fél év kutatásmódszertan, és különböző kurzusok a mérőeszköz készítésre, kísérletek végzésére. Empirikus szakdolgozatot kellett írni a képzés végén. A pedagógusok általában a saját iskolájukban, vagy több pedagógus egymással összefogva, hogy nagyobb legyen a minta, különböző dolgokat kipróbáltak. A minimum az volt, hogy készítettek egy önálló mérőeszközt, és akkor egymás mérőeszközeit kölcsönösen használva a háttérváltozóként az egy adott mérőeszközhöz különböző számításokat lehetett végezni, és voltak pedagógusok, akik pedig belevágtak a kísérletezésbe. Nos, ennek egy érdekes mozanatát szeretném bemutatni. Annak idején, amikor megjelent Terezinye Nunes és szerzőtársainak a könyve az utca matematikájáról, akkor én úgy éreztem, hogy ezzel van mit keresni a mi iskoláinkban is. Maga a könyv nagyon érdekes, arról szól, hogy Brazíliában matematikailag képzetlen polgárok, sok példát hozott a halászok köréből, bonyolult matematikai műveleteket végeznek, amit nem az iskolában tanultak. Kitalálták a saját matematikájukat. A gyerekek pedig az utca gyerekek mindenféle pénzes műveleteket végeznek, és hát ugye megkopasztják így az ott levő amerikai turistákat. Olyan gyorsan, olyan könnyen
végzik ezeket a matematikai műveleteket, hogy szinte egy külső szemlélő számára áttekinthetetlen. És magának a könyvnek az az üzenete, hogy miért van az, hogy ugyanezek a gyerekek, ha bekerülnek a formális oktatásba, akkor ott megbuknak. Hát könnyen megtaláljuk ennek a magyarázatát. Nem az ő nyelvükön tanítják a matematikát, és akkor meg lehet fordítani. Tanítsuk úgy a gyerekeknek a matematikát, ahogy ezt a saját közegükben az utcán megtanulnák, vagy otthon megtanulnák, és ezen keresztül egy új matematikai tanítási programot lehet kidolgozni. Nos, ez volt az a gondolatmenet, amit én bevittem valamelyik kurzusomra, és akkor jelentkezett két egyik alföldi kis iskolában, egy nagyon hátrányos helyzetű iskolában tanító két pedagógus, hogy ők ezt szívesen fölvállalnák szakdolgozatként, megfelelő támogatással. Nagyon önállóan megoldották, az iskola angol tanára segített nekik lefordítani a könyvnek a releváns fejezeteit, és ők végigvitték ezt a programot, sőt nem, hogy végigvitték és megírták a szakdolgozatot, hanem, hogy mondani szoktuk, a pedagógiai kutatás függőséget okoz, tehát miután már megszerezték a diplomájukat, nem hagyták abba, hanem vitték tovább, ott a környezetükbe újabb pedagógusokat vontak be, és hát maga a program, amit kidolgoztak, az cigány gyerekeknek a matematika tanítása. Ott a roma diákok meglehetősen magas arányban voltak az iskolában, és az ő kérdésük az volt, hogy ezeket a gyerekeket hogy lehetne a matematikára megtanítani. Kidolgozták ezt a programot, az annyira sikeres volt, hogy ebből meg is jelentettek egy publikációt, kettőt tulajdonképpen, egyet-egyet az akkori iskola kultúrában. Tehát az oldalán látszik ennek az árbalának, hogy ez 2001-es publikáció, tehát maga ez a történet is még a múlt évezred végére nyúlik vissza. Kapcsolatban maradtunk a két pedagógussal, Vári Lászlónéval és Tóth Jánosnéval. Ez a kapcsolat az annyit jelentett, hogy ha kérdeztek, akkor mi ezekre a kérdésekre válaszoltunk, nagyon örültünk, hogy segíthetjük a munkájukat, és ők vitték magukkal ezt az iskolát és a környezetüket. Ez annyira sikeres volt ez a program, hogy 2005-ben a televíziónak volt akkor egy Fogadó óra című műsora, és akkor valahogy megtalálták ezt az iskolát, oda kimentek, kérdezték őket, hogy ezt hogy találták ki, ők elküldték a riportereket hozzánk, bennünket is, megkérdeztek, és akkor ebből állt össze ez a Fogadó óra program. Hát Vári Lászlónénak a férje, Vári László arról lett híres, hogy ő a Vári Lászlónénak a férje, és ő maga felrakta ezt az akkori tévé felvételt a YouTube-ra, úgyhogy ezt meg lehet nézni, aki nem hiszi, járjon utána. Ott elmondják a diákok és azok a nagyon bájos roma gyerekek, hogy a matematika a kedvenc tárgyuk, és van egy pont, amikor hihetetlen az, amit ez a kislány mond, hogy miért szereti a matematikát. Hát azért, mert az olyan könnyű. Tessék megnézni, mert ezt nem lehet így elmondani. Szóval a dolog működik. Tehát az, hogy pedagógusokat fel lehet készíteni a kutatásra, a kutatás alapelemeire, és ők ott maguk megtalálják a problémát, megtanulják azt, hogy lehet ezt a problémát megoldani, kidolgoznak rá egy módszert, kipróbálják, és mivel sikeresnek bizonyult, elterjesztik a saját körükben. Egy másik példát mondanék, ugye az látszik, hogy nem tudtuk, hogy mi az a kutatás alapú tanárképzés, szinte finn kollégáinkkal párhuzamosan dolgoztuk ki ezt a programot, dolgozták ki a mi hallgatóink. Megjegyeznék két dolgot még ezzel kapcsolatban. Az egyik az, hogy sokáig követtük a nálunk végzett pedagógusoknak a publikációit, tehát ott maradtak az iskolájukban, tovább dolgoztak, de kutató tanárokká váltak és cikkeket jelentettek meg különböző magyar nyelvű folyóiratokban. Ezeket gyűjtöttük, amikor elértük a 100-at, akkor már a továbbiakban nem tettük fel a honlapra, de nagyon büszkék voltunk arra, hogy így működött ez a kutatás alapú pedagógus képzés. A másik megjegyzésem az pedig a kiinduló könyvhöz kapcsolódna, amit itt bemutattam. Terezinha Nunes a Magyar Tudományos Akadémia vendége lesz, június 9-én itt ebben az épületben fog előadást tartani. A Közoktatási Elnöki Bizottság elindított egy előadás sorozatot, aminek az az átfogó címe, hogy az oktatás jövője egy tudás alapú társadalomban, és ennek a második rendezvényére kerül sor június 9-én délután 4 órakor. Mindenkit szeretettel várunk.
A másik példa, amit a kutatás alapú tanárképzésre bemutatnék, az az Erdia online értékelő rendszerhez kapcsolódik. Itt most már tudjuk, hogy mi az a kutatás alapú tanárképzés, és amikor az Erdia rendszert népszerűsítjük a pedagógusok körében, akkor már megemlítjük, hogy ez a kutatás támogatásának, a pedagógusok kutatás támogatásának is egy alapvető eszköze lehet. Hogy mi ez az Erdia rendszer, azt most itt nem fogom elmondani, akit érdekel, az erdia.hu honlapon megtalálja. Annyit elegendő elmondani, hogy itt egy online tesztrendszerről van szó, ami alapfunkcióját tekintve a szövegértés, a matematika és a természettudomány értékelésére alkalmas. Több mint 25 ezer feladatot tartalmaz a rendszer, itemekre, feladatelemekre lebontva ez több mint 100 ezer egyedi feladatelemet jelent, tehát egy hatalmas feladatbankról van szó. Ezt a pedagógusok szabadon használhatják. Az egyik működési módja szerint a pedagógusok bármikor önálló tesztet állíthatnak elő, és ezekkel a tesztekkel a saját diákjaikat mérhetik. Ennek megfelelően az Erdia rendszer úgy támogatja a pedagógusokat, hogy azt a mérés sorozatot, ami bármilyen kísérletnek, bármilyen beavatkozásnak, bármilyen tanári munkának a hatékonyság vizsgálata az kell, azt ezzel a rendszerrel objektív módon el lehet végezni. Mindig úgy szoktuk persze ezt a problémát bevezetni, hogy ehhez fel kell szabadítani a tanárok kreativitását, lehetővé kell tenni, hogy ők maguk keressék a megoldást, és hát kilépjenek azokból a sablonokból, amelyeket sokan kötelezőnek éreznek. A tanárok felismerik és szakszerűen megfogalmazzák a problémákat, kidolgozzák a megoldást, egy megváltoztatott tanítási módszert. Az Erdia felméri a módszer hatékonyságát, ha hatékony az új módszer, másokat is megtanítanak rá. Ez is kéznél van, ezt is lehetne alkalmazni, és akkor föltehetjük a kérdést, hogy mégis miért nem működik mindez a gyakorlatban. Sok oka van annak, hogy nem terjednek el ezek a módszerek, és nem élünk ezekkel a lehetőségekkel. Hát az egyik probléma az, hogy a tanárképzők és a képzőhelyek nem felkészültek arra, hogy a kutatás alapú pedagógus képzés alapelveit tanítsák. A másik nagy probléma az, hogy erre nincs is lehetőségük, tehát a képzési követelményrendszerek, azok a bizonyos KKK-k olyan szigorú előírásokat tartalmaznak, hogy abba egy ilyen gondolatmenetet nem lehet beilleszteni. Ha a finn példát nézzük, ott is legalább 3-4 kurzust kellene minimálisan a pedagógus képzésbe beiktatni, ahhoz, hogy ez a kutatás alapú képzés ez megvalósuljon. Ennek az alapjait az alapképzésbe be tudjuk vinni. A tanári autonómia meglehetősen beszűkült, és hát probléma van egyre inkább a pedagógusok motivációjával is. A pedagógusokkal kapcsolatban az az elvárás, hogy haladjanak a tanterv szerint, ahogy ők szokták mondani, letanítjuk az anyagot. Így nem fog menni a kutatás alapú pedagógus képzés, de nem fog menni az a személyre szóló fejlesztése, az a differenciálás se, ami minden hatékony pedagógiai munkának az alapja. Tehát ezekből a keretekből, ezekből a korlátokból kell kilépni, de szeretném jelezni, hogy ha nagyon akarjuk, akkor ki tudunk lépni, és a pedagógusok is ki tudnak ebből lépni, és akkor itt már nem csak az a dolgunk, hogy oda tegyük az eszközöket és a kognitív szférát megtámogassuk, hanem motiválni, lelkesíteni is kell őket, ébren kell tartani az érdeklődést, és meg kell mutatni, hogy lehetséges. Igen nagy probléma az, amire elnök úr is utalt már, ez pedig a pedagógusok nyelvtudásának a korlátjai. Ha bemegyünk egy svéd, norvég, holland iskolába órát látogatni, akkor teljesen természetes az, hogy a pedagógusok elmondják, hogy mit láttunk az órán, mivel foglalkoznak, és utána meg tudjuk vitatni. Sőt, voltam már olyan svéd matematika órán is, amikor bejött a matek tanár, és azt mondta, hogy ott ül egy magyar pedagógiai kutató az utolsó sorban, ezért most ezt a matematika órát angolul fogom megtartani. És akkor átváltottak angolra, és a gyerekek teljes természetességgel bekapcsolódtak abba, az adott tételnek a bizonyítását angolul vegyék át. Tehát ettől mi nagyon messze vagyunk, és csatlakozom elnök úrhoz, igen, nagyon jó lenne, ha mindenki pedagógus második nyelvként birtokolná az angolt, és birtokba tudná venni azt a tudást, ami a neten rendelkezésére áll.
Mindamellett megjegyezném, hogy a pedagógus továbbképzésben kimeríthetetlen lehetőségek vannak. Ma a legnagyobb problémát a pedagógusok energiáival való gazdálkodásban látom, és abban, hogy nincs kellő finanszírozása a pedagógus továbbképzésnek. Ezt a módszert, ezt a kutatás alapú továbbképzést, amit szerintem nagyon jól el lehet helyezni, illetve hát, mint említettem is, a mi képzéseink is élnek, a szakvizsgára felkészítő szakirányú továbbképzésként nagyon jól lehetne működtetni. A mi egyetemünk kapacitása nagyjából éve 200 pedagógus kiképzésére lenne elegendő. A legszűkebb kapacitást azt a szakdolgozat vezetés jelenti, hiszen ha minden egyes pedagógust abban szeretnénk segíteni, hogy ő maga elvégezze ezt a kutatómunkát, ahhoz mellé kell állni, és végig kell kísérni egy ilyen kutatási folyamaton. Ez azonban lehetséges, és akkor végül azzal szeretném zárni a gondolataimat, hogy mindig van lehetőség, soha nincs reménytelen helyzet. Nekünk magunknak is probléma megoldóknak kell lennünk, nekünk is keresnünk kell a lehetőségeket, hogy hogy tudjuk ezeket a problémákat megoldani, és azokat a réseket megtalálni, ahol be lehet avatkozni. Köszönöm szépen a figyelmet! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, megköszönöm Csapó Benő professzor úr igen tömör, igen gondolatébresztő előadását, amely olyan távlatokat nyitott, amelyeket persze bizonyos értelemben tudunk, hogy az öntökéletesítés. A magyar közmondás csak az, hogy a jó pap holt itt tanul Tolsztojnál, ez Samo Uszovér Sénztovanyie, ha jól emlékszem, és hát vannak még persze más ideák is, de itt a lehetőségek és a módozatok valóban nagyon különbözőek, néha egyetemenként is. Én szeretném most szólítani Halász Gábor professzor urat, az ELTE részt, hogy tartsa meg előadását. Annyi megjegyzést azért szeretnék hozzáfűzni, hogy talán kevesen tudják, de mi korábban is, és máskor is, és tulajdonképpen még most is gyakran találkozunk akkor, amikor az ELTE angol nyelvpedagógiai doktoriskolájában, vagy valamilyen vizsgáján részt vehetünk mi színesítő egy elemekként, hogy angolul is, meg így is, meg úgy is. Ez nagyon jó dolog. Én olyan felszabadítónak érzem ezt, tehát ha Gáborral találkozom, akkor mindig úgy érzem magam, minthogyha nem tudom én, Frank Tibor ilyen még, vagy Abádi Nagy Zoltán, hogy nem számít, hogy hány szakma van még a zsebében, de azért úgy természetes, hogy az egy spin-off. Hát ami most jön, az nem hiszem, hogy spin-off. Ez a dolgok veleje. Gábor, parancsolj. The floor is yours. Köszönöm szépen. Nagyon fontosnak tartom mindazt, amiről a Benő beszélt, és azt gondolom, hogy mindaz, amiről beszélt, az illeszkedik ahhoz a realitáshoz, amiben élünk. Ő ugye konkrét példákat mondott el. Tehát ő arról mesélt, hogy mit csinálnak a valóságban. Tehát ezek nem álmok, ezek nem tőlünk távol lévő elérhetetlen dolgok, hanem olyan dolgok, amiket itt és most Magyarországon lehet csinálni. Én sok szempontból, amit el fogok mondani, az folytatása lesz annak, amiről ő beszélt, és ki fogja egészíteni. A kiinduló pontom, és azt gondolom, hogy ez a kiinduló pont, ez anélkül, hogy mi kommunikáltunk volna egymással, beszéltünk volna egymással, ez lényegében ugyanaz, mint ami az övé volt. Vagyis ahhoz, hogy a pedagógus képzésről tartalmas dolgokat tudjunk mondani, abból érdemes kiindulnunk, amit a pedagógusok szakmai tudásának és tanulásának természetéről tudunk. Tehát azt gondolom, hogy ez az a perspektíva, ez az a kontextus, amin belül mindenek előtt érdemes gondolkodnunk a témánkról.
Amikor a pedagógusok szakmai tudásáról beszélünk, akkor hát ugye először is azt a kérdést kell feltennünk, hogy miből is áll, mi a tartalma ennek a szakmai tudásnak, de emellett legalább annyira fontos az, hogy kik milyen módon határozzák meg ezt a szakmai tudást, és hát hogyan tesznek szert a pedagógusok erre a szakmai tudásra. Egyébként kétféle út van ahhoz, hogy ezt a tudást meg tudjuk határozni. Az egyik, amit úgy írnék le, hogy ennek a tudásnak az elméleti meghatározása. E tekintetben az elmúlt években az OECD-ben rendkívül figyelemre méltó munka zajlott. Ennek néhány eredményét, ebből született kiadványoknak a képét látjuk a kivetített dián. Ugye az a tudás meghatározás, amit az OECD használ, nagyon tömören úgy írható le, hogy egy olyan pedagógus képpel dolgozunk, hogy a pedagógusok olyan profi szakértők, professional, akik a ítéleteiket, a cselekvésüket és a munkájukkal kapcsolatos döntéseiket egy olyan speciális és szisztematikus tudásanyagra építik, amelyet a kutatás és a gyakorlat orientált. Talán a legkarakteresebben ez abban a kiadványban jelenik meg, amit a jobb alsó képen látható, amelynek a címe az, hogy a pedagógusok, mint a tanulási környezetek, és itt most nehézségbe ütközöm, mert ugye úgy fogjuk, hogy tervezői. De valójában a design szó az nem azonos azzal, amit mi tervezés alatt értünk. Itt megformálásról van szó, egy artefaktumnak a létrehozásáról. Ha visszagondolunk arra a kétféle, mondjuk így, hogy meghatározásra, ami a Benő előadásában megjelent, az egyik ugye a finn kutatás alapú tanárképzéssel kapcsolatban jelent meg, ott ugye hipotézis alkotással kezdődött a dolog. A másik esetben, amikor a utcai matematika példát mutatta be, ott egy artefaktumnak a létrehozásáról volt szó, az a két pedagógus, akinek az arcát láttuk, ők létrehoztak, megalkottak egy technológiát, egy módszert. És a kutatás, a szűkebb értelembe vett kutatás, az tulajdonképpen utána kezdődött, az abban jelent meg, hogy tesztelni próbáltak, hogy vajon az az artefaktum, amit ők létrehoztak, az vajon tényleg hatást gyakorol-e, vagy nem. De a tevékenységüknek a középpontjában valójában ennek az artefaktumnak a megalkotása, ez a design tevékenység volt. Ez majdnem olyan, mint amikor kutatás alapú pedagógus képzésről beszélünk, de amikor tanulási környezetek megalkotására képes emberekről beszélünk, akkor ugye ehhez hozzájön egy másik elem, ez a alkotási elem. Persze nem csak elméleti alapon lehet ezt a tudást meghatározni, és hát az OECD-ben sem csak ilyen elméleti alapú meghatározás történik, hanem tevékenység alapon is, oly módon, hogy egyszerűen megfigyeljük azt a végtelenül változatos világot, amit a pedagógusok munkája jelent. És ez a néhány kép, amit itt látunk, ez ebből próbál valamit érzékeltetni. Például ott a jobb felső képen ott azt lehet látni, hogy egy pedagógus éppen egy családot meglátogat és a szülőkkel beszélget. Itt ez a bal oldalon középen látható
kép, talán éppen egy ilyen dizájn tevékenységet folytatnak. Talán éppen ugyanolyan pedagógusok, mint az a kettő, akit a Benő bemutatott, most kitalálnak egy olyan új megoldást, egy olyan új módszert, amelyet aztán ki fognak próbálni. Tehát egy végtelen változatosságot figyelhetünk meg, amikor a pedagógusok munkáját megfigyelhetjük, és tulajdonképpen ez az, aminek alapján képet alkothatunk arról, vagy megpróbálhatjuk meghatározni azt, hogy mi is az a tudás, amivel a pedagógusoknak rendelkezniük kell ahhoz, hogy a munkájukat ebben a végtelenül változatos környezetben hatékonyan tudják végezni. Nos, ezek az elméleti megfontolások részben a tényleges pedagógus munka megfigyelésén, elemzésén alapuló reflexiók azok, amelyek a különböző pedagógus kompetencia definíciókhoz, kompetencia térképekhez, kompetencia leírásokhoz vezettek. Én most hármat villantok fel ezek közül. Nekem a kedvencem, ez a bal alsó, ez a dél-kelet-ázsiai országok szervezetének, az ASEAN-nak a közös pedagógus kompetencia leírása, amely egyébként ehhez a szervezethez tartozó országokon belül a nemzeti pedagógus kompetencia leírásokat inspirálta. Ugye itt négy alapvető elemet látunk, és aztán ez fel van bontva több különböző egyéb elemekbe. Az egyik az, hogy tudjam és értsem, amit tanítok. A második az az, hogy segítsem a tanulóimnak a tanulását, ez ugye a jobb alsó részben lévő. A harmadik a engage the community, tehát hogy abban a közösségben, társadalmi közegben, ahol dolgozom, ahol működök, ahol működöm, ahol az iskolám működik, ott én elkötelezetten jelen legyek és alakítani próbáljam. És hát a harmadik, hogy állandóan fejlesszem magam. És ezekre épülnek rá tulajdonképpen azok a kompetenciák, amelyek részletesen kibontva megjelennek. A jobb felső sarokban egy olyan kompetencia leírást látunk, amely az Európai Unió pedagógus kompetencia leírása. Erről ugyan nem született olyan szintű, magas szintű politikai döntés, mint amilyen a tanulói kompetenciákról 2006-ban, de ennek ellenére ennek is rendkívül nagy hatása van. Hatása volt például arra, hogy nálunk, itt Magyarországon milyen kompetencia keretrendszer alakult ki. Ez a jobb alsó képen egyébként az egyik doktori hallgatónak egy olyan elemzéséből származik, aki a magyar, a görög és a osztrák pedagógusokkal kapcsolatos szakpolitikáknak az európai zálódásáról írt értekezés, és összehasonlította azt a kompetencia keretrendszert, amelyet használunk a pedagógus képzés orientálására, és azt, amelyet használunk a pedagógus munka értékelése és a előrehaladási rendszerben. Talán egy olyan elem van még, amit ehhez nagyon fontos hozzátenni, ami a pedagógusok szakmai tudásáról való gondolkodásunkban meghatározóvá vált, és ez a tacit tudás jelentőségének a felismerése. Ez a kis ábra, ez a kis kép a jellegzetes ábrázolását mutatja a tacit tudásnak. Az élethez és a munkához szükséges tudásunknak egy kisebbik hányada az, ami explicit tudásnak nevezhető, és a jéghegy víz alatt lévő része szimbolizálja a tacit tudást. Ennek messze menő következményei vannak arra nézve, hogy hogyan definiáljuk a pedagógusok tudását, és amikor a pedagógusok tanulásáról beszélünk, vagy ennek a tanulásnak a segítéséről, akkor ezt hogyan tesszük. És talán ezt a részt azzal érdemes szintetizálni, hogy a pedagógusok tudásának és tanulásának dinamikáját tulajdonképpen ugyanazzal a modellel írhatjuk le, amit a innovációs gondolkodásban, az innovációpolitikai gondolkodásban használnak. Ez a tudás háromszög, ahol a három elem, a három résztvevő, a három szereplő
folyamatos interakciójáról van szó. A képzés, ugye ez a teacher educators, a kutatás, az oktatáskutatók és a gyakorlat, a gyakorlati szakemberek. Érdemes lenne akár egy egész előadást is szentelni annak, hogy mi rejlik e mögött a ábra mögött, hogy mi az a dinamika, ami ebből kibontakozik, de hát ugye ilyen szűk keretek között ezt nem lehet megtenni. És akkor tovább lépve a pedagógusok, tulajdonképpen itt már részben tovább is léptük a pedagógusok tanulására. Ugye ez a kiinduló pontomnak a másik kulcs eleme volt. E tekintetben az elmúlt egy vagy két évtizedben egy olyan paradigmaváltás zajlott le, aminek nyomán teljesen másképp gondolkodunk erről, mint korábban. Talán a legfontosabb, ugye megjelent a korábbi előadásokban is, hogy amikor kimondjuk ezt a szót, hogy teacher education, pedagógus képzés, akkor ma már legalábbis a nemzetközi környezetben nem a kezdő pedagógus értjük ez alatt, hanem a pedagógus tanulás egész rendszerét, beleértve ebbe különösen a munka elkezdése utáni 2-3 évet, és utána a szakmai fejlődés egészét a karrier egész időszak alatt. Tehát amikor kimondjuk ezt azt, hogy pedagógus képzés, sokunknak már ez van a fejünkben. Nem mindenkinek, még itt ebben a teremben is valószínűleg sokan ülnek, akik azt mondjuk, hogy kimondják ezt a pedagógus képzés, akkor alapvetően arra gondolnak, amit mi az egyetemeken csinálunk. A másik, ez a képzés mellett vagy helyett a tanulás fogalmának a előtérbe kerülése. Ugye ez a paradigmaváltás a tanulók, a gyerekek tanulásával kapcsolatban egy 10-20 évvel ezelőtt lezajlott már. Tanítás, tanulás, ezt a fogalompárt használjuk. Ez nagyon-nagyon kevéssé történt meg még ezen a területen, a pedagógusok tanulása, a pedagógusok képzése területén, hogy itt is meg kellene történnie ugyanennek a váltásnak, hogy egyre kevésbé csak a képzés, és egyre inkább a pedagógus tanulás perspektívájából nézzük a dolgot. Azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog például, ami nagyon erősen megjelent abban, amit a Benő elmondott. A harmadik dolog, és ez ott volt erősen abban, amiről a Kati beszélt, hogy egyre kevésbé izolált egyének tanulását látjuk magunk előtt, hanem közösségek, szervezetek tanulását látjuk, és az egyének tanulását ebbe helyezzük bele, ami azt jelenti, hogy magát a tanulásnak a fogalmát is ki kell tágítanunk. Közösségi tanulásról, csoporttanulásról, gyakorlatközösségekről, tanulószervezetekről beszélünk. Ezzel együtt egyre nagyobb figyelmet fordítunk a munkavégzés közben történő tanulásra, aminek egy nagyon nagy része nyilván ott a kontinuumnak a második és a harmadik részében zajlik. És hát ugye a pedagógusok tanulását úgy képzeljük el egyre inkább, hogy ez tulajdonképpen annak megtanulása, hogy képesek legyenek arra a design tevékenységre, amiről korábban az előbbiekben beszéltem. És ami talán még eleme ennek a paradigmaváltásnak, hogy egyre inkább nem csak a pedagógusok, hanem a pedagógus képzők tanulásáról is beszélünk. Ma már nem egy olyan ország létezik, ahol nem csak pedagógus kompetencia rendszerek léteznek, hanem pedagógus képző kompetencia rendszerek, vagyis egy új szakmának a definiálására történik próbálkozás. Itt ez a kiadvány, amit itt látunk, ez az Európai Bizottságnak egy olyan elemzése, ami erről szól, és azt gondolom, hogy nagyon-nagyon gazdagon föltárja ezt a probléma világot. Mindebből azt gondolom, hogy egy sor következtetés adódik az egyetemek számára, akik pedagógus képzőként definiálják magukat, és az egyik ezek közül, hogy mi csupán egyik
és hát nem is a legfontosabbik szereplői vagyunk egy komplex pedagógus tanulási ökoszisztémának. Én nagyon gyakran föl szoktam tenni azt a kérdést, amikor iskolákban járok, órákat látogatok, esettanulmányokat készítek a pedagógusoknak mondjuk egy meglátogatott óra után, hogy vajon azoknak a képességeknek, vagy annak a tudásnak, amely ahhoz kellett, hogy te ezt az órát így tudjad megtartani, mekkora hányada az, amely a te egyetemi tanulmányaidból származtatható, és mekkora az, amire később tettél szert. A tipikus válasz az szokott lenni, hogy hát olyan 70-80% az, amit a gyakorlatban szereztek meg ebből a tudásból. Néhány nappal ezelőtt egy kínai pedagógus ismerősömnek tettem föl ezt a kérdést. Kis gondolkodás után ő ezt a 70%-ot mondta. Tehát hogy ez azt jelenti, hogy mi egy olyan tanulási ökoszisztémának vagyunk a részei, ahol alkalmazkodnunk kell ahhoz a helyzethez, hogy nem mi vagyunk az egyetlen egy szereplők, vagyis másokkal együttműködve partnerségben kell ezt a feladatot végezni. Itt kétféle partnerségről is szó esik, vagy szó eshet. Az első, ez magán a felsőoktatási intézményen, az egyetemen belüli partnersége. Én erről itt nem szeretnék beszélni, ez is egy olyan dolog, aminek egy önálló előadást lehetne szentelni, hanem sokkal inkább a külső partnerségekről, vagyis alapvetően az egyetemek és az iskolák közötti partnerségről. Azt gondolom, hogy ha elfogadjuk mindazt, ami korábban elhangzott, akkor az, amit iskola-egyetem partnerségnek, school-university partnership nevezünk, ez egy stratégiai jelentőségű, egy meghatározó fontosságú kérdésé válik. Egy olyan területté, amelynek a probléma világát jobban kell értenünk annál, mint ahogy ezt ma értjük. Néhány szót akkor szeretnék erről mondani. Ma már nagyon nagy irodalma van az iskola-egyetem partnerségnek, és aki ezt az irodalmat olvassa, szinte minden második erről szóló publikációban, kiadványban, könyvben talál egy ilyen kis történeti leírást, hogy hogyan született meg az erről való stratégiai gondolkodás, és ezek mindig arra a 80-as években kezdődött folyamatra emlékeztetnek, vagy utalnak vissza, amikor amerikai pedagógus képző, egyetemek pedagógus képző karainak, Schools of Education vezetői, közösen érzékelve az elégedetlenséget a pedagógus képzés állapotával összejöttek, és egy Holmes Group nevű szerveződés keretén belül egy közös reflexiót indítottak arról, hogy vajon hogyan lehetne, ugye a Benő említette a gyógyítás és a pedagógia kapcsolatát, ők is tulajdonképpen ebből indultak ki, hogy vajon hogyan lehetne a képességek, a munkához szükséges képességek megszerzésének azt a modelljét, amit az orvosok tanulásánál lehet látni, amit ugye klinikai gyakorlatnak szoktunk nevezni, érvényre juttatni, megvalósítani az oktatás területén is. És ugye innen születtek azok az intézmények, amelyeket ők ott akkor, de ma már sok helyen a világban úgy neveznek, hogy Professional Development Schools, vagyis lényegében olyan iskolák, amelyek alapvetően pedagógus képző intézményeknek nevezhetők, olyan iskolák, amelyeknek a más pedagógusok tanítására való képessége nem egyszer jóval nagyobb, mint nekünk egyiknek a képessége arra, hogy megtanítsunk pedagógusokat tanulni. De nem csak ilyen partnerségek, tehát kifejezetten a pedagógusok tanulását segítő partnerségek keletkeztek az Egyesült Államokban, hanem olyanok is, ahol az egyetemi kutatók egy-egy város oktatási vezetőivel, egy-egy város oktatásában kulcs szerepet játszó szereplőkkel alakítottak ki partnerséget, annak érdekében, hogy az adott kis helyi oktatási rendszernek a probléma világát segítsenek megérteni, és ezekre a problémákra választ adni. Tehát itt ugye nem iskola-egyetem, hanem sokkal inkább iskola
település, iskola-város partnerségekről volt szó. Ugye a leggyakrabban idézett ilyen, az első ilyen, azóta sok ilyen lett, ez az, ami Chicagóban jött létre, a Chicagói Egyetem és a Chicagó város vezetése között. Enélkül nem is lehet elképzelni azokat a fantasztikus reformokat, amelyik ennek a városnak az oktatás ügyében történtek, és amelyekről rengeteget mesélnek a oktatásfejlesztésről szóló irodalomban. És ennek egy modern változata az, amit oktatási innovációs klaszternek szoktunk nevezni, megint csak főképpen az Egyesült Államokban lehet látni. Ebben az újdonság az, hogy itt megjelenik egy újabb kulcsszereplő, és ez az üzleti világ és a civil társadalomnak a képviselő. Tehát az innovációs klaszterekben ott vannak például a nagy informatikai cégek, akik együttműködnek a többi partnerrel. Az egyik legfontosabb dolog, amit ezzel kapcsolatban szeretnék kihangsúlyozni, ez az iskola-egyetem partnerségeknek a több funkciójusága, a multifunkcionalitása. Ugye először általában úgy gondolkodunk ezekről, mint amelyek alapvetően a pedagógusok tanulását támogatják. Tehát amikor például gyakorló iskolákról beszélünk, akkor nyilván ez a funkció van a fejünkben. Itt is érdemes megkülönböztetni persze azt, amikor egy partneriskola az egyetemen tanuló pedagógus jelölteket fogadja gyakorlatra, és ez az együttműködésnek a lényege, attól, amikor az egyetem egy facilitáló szerepet játszik egy olyan iskolák közötti hálózatnak a kialakulásában, működésében, ahol a pedagógusok egymástól, vagy az iskolák egymástól tudnak tanulni. Talán ezzel kapcsolatban hadd idézek fel két olyan adatot, amelyek abból a kutatásból származnak, amelyről a feltételezésem szerint délután Nóra fog majd részletesebben is beszélni a Tanárok tanulása című előadásában. Ez az ábra, amit mutatok, ez azt mutatja, hogy egy ilyen kompozit pedagógus tanulás mutató, tehát ami azt mutatja, hogy a különböző tanulási formáknak az előfordulása mennyire gyakori egy-egy pedagógusnak a gyakorlatába. Tehát ez a kompozit tanulási mutató, ez milyen értéket mutat olyan iskolákban, amelyek fogadnak pedagógus jelölteket, tehát ilyen értelemben partneriskolák, és olyan iskolákban, amelyek nem fogadnak pedagógus jelölteket. Hát egyértelműen egy szignifikáns különbséget lehet látni. A másik ábra pedig ugye a másik dologra vonatkozik, tehát a iskolák közötti hálózati tanulás és kapcsolatokra vonatkozik. Ez ugyanennek a mutatónak az értéket mutatja olyan iskolák esetében, az oszlopok felett az elemszámok találhatók, olyan iskolák esetében, amelyek tagjai valamilyen több iskolát magába foglaló hálózatnak, és olyanok, amelyek nem tagjai ilyen hálózatoknak. Az ilyen hálózatok egy részében egyébként jelen vannak egyetemek, másoknál pedig nincsenek jelen egyetemek. Tehát ugye ez az első funkció, ami a fejünkben van, de sor egyéb funkció is van az iskola-egyetem partnerségeknek, ilyenek a kutatásnak a támogatása. Tehát amikor azért működünk együtt iskolákkal, mert kutatásokat akarunk végezni, ilyen, amikor egyetemek iskolák fejlődését, iskolafejlesztést segítenek, tehát amikor nem a pedagógusok tanulásának, hanem egész szervezeteknek a fejlődésének a támogatása a céljuk. Rendkívül gyakori az, hogy kurikulumreformok kidolgozásában és implementálásában működnek együtt iskolák és egyetemek, különösen olyan országokban, amelyekben nincsenek központi vagy nemzeti szintű kurikulumfejlesztő szervezetek. Ugye mi magunk is egy ilyen országgá váltunk, úgyhogy ez ilyen szempontból különösen érdekes lehet nekünk, ha egyáltalán bárkinek eszébe jut kurikulumreformmal foglalkozni. Meghatározó szerepe van a iskola-egyetem partnerségeknek az oktatási innovációk keletkezésének támogatásában és ezeknek a terjedésének a támogatásában, és nem utolsó sorban a részvétel és a társadalmi párbeszédnek a támogatása is funkciója lehet. És ezt a részt hadd zárjam azzal, hogy egy különösen sikeres modellt hadd említsek, Szingapúr.
Én legalább annyira szeretek Szingapúrról beszélni, mint ahogy a Benő szeret Finnországról beszélni. Azt gondolom, hogyha létezik olyan ország, amely, vagy olyan oktatási rendszer, amelyben tökéletesen megvalósították azokat a dolgokat, amelyről a 80-as évek elejétől a Holmes csoport álmodott, az Szingapúr. Van-e mögött egy mögöttes filozófia, amit valamennyire tudni kell róla, különben nem értjük, hogy miért került a partnerség ennyire előtérbe. Az úgynevezett epik nemzedék, így írják le ezt a jelenlegi a iskolákban lévő nemzedéket, tehát olyan nemzedék, amely számára a tapasztalás, tapasztalati úton történő tanulása, a képeken keresztül történő tanulás, az összekötöttség, a konnektivitás és a részvétel meghatározóak. Az epik nemzedéket epik pedagógusoknak kell tanítani. Ugye itt hozzátettek még egy elemet, ez az inquiry, ami tulajdonképpen arra utal, amiről a Benő beszélt az előadásában. Tehát ez a kutató, pedagógus, mint kutató. A szingapúriaknál a partnerség lényegében mindent átható vezérlő elvnek tekinthető. Az a Linda Darling-Hammond, akit említett a Benő, tagja a szingapúri nemzeti oktatási intézet, egy egyetem keretén belül működő intézetnek a tudományos tanácsadó testületére. Ő csodálattal beszél erről az intézményről, mint amiben megvalósult az az amerikai álom, amit ők szerettek volna Amerikában. Nagyon sok eleme van ennek, most én egyetlen egyet említem, ők úgy hívják ezt ugye, hogy kiterjesztett partnership modell. Egyetlen egy elemet említenék meg, ez a Creative Action Project. Ez arról szól, hogy amikor vezetőket képeznek, iskolavezetőket képeznek, akkor ezeknek az iskolavezetőknek iskolákban, nem a saját iskolájukban, más iskolában kell dolgozniuk, és ott valamilyen iskolafejlesztést szolgáló kreatív projektet kell megvalósítani, és ezen keresztül alakulnak ki azok a képességeik, amelyek a vezetéshez szükségesek. Az a jobb alsó kép az általam írt ilyen regényszerű tudományos munkának a képe. Azért tettem oda, mert ebben a könyvben van egy fejezet, ami kifejezetten ezt meséli el, hogy hogyan működik ez a dolog Szingapúrban, és vannak egyéb fejezetek is, ahol ez gyakran megjelenik. A könyv egyik fő alakja az Ázsiai Fejlesztési Banknak dolgozó reformokat támogató szakértő egy dél-kelet-ázsiai országban iskola-egyetem partnerségeket épít, és elviszi az ott lévő embereket Szingapúrba, hogy ott nézzék meg, hogy hogy is működik ez jól a valóságban. És akkor nagyon röviden, hogy milyen implikációk fakadhatnak ebből a rendszer szinten kormányzás számára. Az egyik az, hogy a pedagógus tanulás a rendszerét, én most szeretném javasolni, vagy bevezetni ezt a fogalmat, hogy a pedagógus tanulás, nem képzés, a pedagógus tanulás alrendszere, ezt az oktatási rendszer egyik alrendszerének kell tekintenünk, és az a szakpolitika, amelyet a pedagógus képzés tanulás szakpolitikájának nevezhetünk, az ennek az alrendszernek, a probléma világának a megértésére és ennek az alrendszernek a működtetésére és fejlesztésére kell, hogy irányuljon. És ebből a perspektívából az egyik legnagyobb kérdés, amit mindig fel kell tennünk, az, hogy vajon érzékeli-e a szakpolitika ennek az alrendszernek a létét, érti-e ennek az alrendszernek a természetét, ennek a természetnek a kicsit néhány elemét próbáltam itt kihangsúlyozni ebbe az előadásba, és foglalkozik-e vele. És hát ilyen tekintetből is értékelhetjük a jelenlegi magyarországi állapotokat, vagyis azt, hogy mekkora az esélye annak, hogy ezek bekövetkeznek, amit én úgy
írnék le, hogy 21. századi kormányzati viselkedés ezen a területén, ezen a területen. Én nem megyek bele most ennek az esélyeinek a értékelésében, ezt mindenki végezze el maga, de nyilván az itt ülők, amit mondtam annak alapján, ki tudják találni, hogy én magam mit gondolok ezekről az esélyekről. Köszönöm szépen a figyelmüket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezennel megköszönöm Halász Gábor professzor úr előadását. Ha egészen pontosan nézem, voltak éppen néhány szűk percünk azért maradt, bár nem szerepel a programban, de hogyha valaki hozzá kívánna szólni ezekhez az előadásokhoz, akkor egy pár ilyesmire lehetőség nyílik, természetesen akkor ide ki kell zarándokolni ehhez a mikrofonhoz, ami másnak alkalmas, itt nem is nagy zarándoklás. Én két jelentkezést láttam, Kozma Tamás professzort láttam először. Tamás, parancsolj! Nem hiszem, hogy van mozgó mikrofonunk, úgyhogy ide kell. Van! Akkor Kati jobban tudja, mint én. Most már úgyis kint vagy. Jó, köszönöm szépen. Nagy izgalommal hallgattam ezeket az előadásokat. Nagyon örültem, hogy olyan kollégáknak az előadásait hallottam, akiknek a pályafutását is többé-kevésbé sikerült végig kísérnem. És azon gondolkodtam, hogy egy nevelés szociológus, mint amilyen én vagyok, mit tud hozzátenni ahhoz, amit itt hallottunk. Mindjárt elmondom, hogy mindhárom előadás más és más dimenziót villantott föl. Hozzám szakmailag talán a Gábor előadása állt legközelebb, de a legtöbbet talán Benőnek az előadásából tanultam, éppen azért, mert szakmailag nem ismerem azt a munkát, vagy olyan mélyen azt a munkát, amit ő végez. A rossz hír az, ez volt a jó hír. A rossz hír az, hogy a nevelés szociológusnak mindig ilyen akadékoskodó megjegyzések jutnak az eszébe. És bár előre bejelentettem az elnök úrnak, hogy én szeretnék hozzászólni, most olyat fogok mondani, amire biztosan lesz egy jó válasz a sok megjegyzés között, amelyek eszembe jutottak, és azért mondtam, hogy Gábor állt hozzám a legközelebb, mert talán ő számára lesz ez a megjegyzés a legjobban megemészthető. Én óriási gyanakvással szemlélem Szingapúr rendszerét. Nem jártam Szingapúrba, hozzáteszem. Én abban bízom, vagy azt hiszem leginkább el, amit meg tudok tapogatni. Azért is neveznek Tamásnak. De Szingapúr, úgy, ahogy megismerhettük az elmúlt években, egy rettenetes fenyegetés arra a tanárképzésre, amit Gábortól is, meg Benőtől is megtanulhatunk, és amelynek a középpontjában Felvinci Katalinnak az a problémája áll, hogy hogy érzik magukat ezek az emberek, akiket tanárnak nevezünk. Hozzáteszem, nem jól érzik magukat általában, ezek inkább csak személyes tájékozódások, de több különféle kultúrából. Szóval Szingapúr. Ha valaki végig gondolja ennek az államnak a történetét, akkor azon csodálkozik, hogy kik azok az amerikai kollégák, akik ezt a iskola rendszert csodálatosnak vélik. És nem csak ők, hanem mindazok a teljesítménymérők, élén mostanában a PISA vizsgálattal, akik azt hozzák ki, hogy ezek az oktatási rendszerek, ezek a világ elsők. Miféle oktatás folyhat itt, amelynek a teljesítményei világcsúcsok,
most nem akarok ilyen közönséges dolgokba belemenni, hogy és a diákok öngyilkosok lesznek. Ezt nem akarom mondani, mert ez olyan nagyon utcapszichológia, vagy utcaszociológia. De hát, ha az ember abból a szempontból nézi, vagy nézni ezeket az iskolákat, hogy a benne lévők hogyan érzik magukat, akkor szörnyű következtetésre jutnak. És ezt csak azért teszem hozzá, mindahhoz a sok érdekességhez, amiről érdemes hozzam a szociológus szemével is beszélni, hogy hangsúlyozzam ezeknek a megközelítéseknek a egyfelől lelkesítő részét, és másfelől a lehangoló hátterét. És úgy érzem, és ezzel be is fejezem, úgy érzem, hogy talán a nevelés szociológusnak nem is kellene itt hozzászólni, nem is véletlen, hogy én nem vagyok ebben a névsorban. Mert az, amit ott a tanárképzésről most beszélünk, az nem annyira a problémákra, mint inkább a lelkesítő jövőre és a kilátásokra koncentrál, és ez így is van rendjén. Csak arra kell figyelnünk, hogy el ne szálljon a léggömb, hogy mi a valóság. Hát a nevelés szociológia ebben tud segíteni, és ennek egy pici pontja ez a bizonyos kritikám, amit egyébként le is írtam. A szingapúri oktatási rendszerről, mint az oktatás világrendszerének az égkövéről. Köszönöm. Ha ez is szól, köszönöm szépen. Tulajdonképpen Kozma Tamás véleményét délután is vitathatjuk. Talán csak annyi megjegyzést tennék hozzá, hogy a világban, szinte minden tudományágban jelentős szerephez jut egy olyan nem detektálható, de médiák által fokozott dolog, amit az angol-amerikai terminológia, Tamás tudni fogja, hogy mit mondok, policy trackingnek nevez, amelyek semmi köze semmilyen atlétikai pályához, csak ahhoz, hogy traktálják azokat a dolgokat, amelyeket másutt is lehet, hogy megvalósítottak a világban, de nem részesültek olyan közfigyelemben, mint egy-két más. Én visszatérek arra, amit Németh László mondott, hogy lehet-e egyáltalán mérni egy tanárnak a munkáját. Nyilván az összességét valamiképpen igen, de attól semmi mentemegetni való nincs. Itt bárki a teremben legalább 50 olyan pontot tud mondani, ami évtizedek óta velünk van, és ezek nem mérhetők. Mert mennyire mérhető az, amikor a szülő elfeledkezik arról, hogy szoktatni kell, és azt mondja, hogy neveljen az iskola, és ellenséges vele. Mikkel kell megküzdeni akkor annak a tanárnak, aki azt érzi, hogy fokozódó, tudati, gyógypedagógia és egyéb problémákkal jönnek a gyerekek, amelyek nem csak a gyerekváltás, és nem csak a külső világnak a dolgai, és a pedagógusnak nem gyermek megőrzőnek kell lenni, mint egyes helyeken muszáj, hanem csak annyit érjen el, amit egy háznak a feliratán írtak valamikor, hogy tudnélik fluktuát, nek mergitur, azaz lebeg, de nem süllyed el. Hány gyereknél kell ezt elérni, és micsoda munka az? Elnézést kérek, hogy én itt úgy látszik ma az érzelmi oldalakat képviselem, miközben fantasztikus és élvezetes tudományos adásokat hallottunk. Volt még egy hozzászóló, nem tudom, hogy fenntartja-e hozzászólását. Tessék, parancsolj, gyere ki inkább. Köszönöm szépen, elnök úr. Sós István vagyok, Magyar Testnevelési és Sporttudományi Egyetem pedagógiai és módszertani tanszéken dolgozom. Pellinczi Katalin előadásához szeretnék hozzászólni, ami nagyon megragadott. Van egy PhD tanítványunk és kis kutatócsoportunk, aki sokat tanulhat ezekből a pedagógus kutatásokból, és lenne két rövid részhez rövid hozzászólásom és kérdés benne foglaltatik. Ez, amit mi is kutatunk, ez a Basic Psychological Need Satisfaction, az alapvető pszichológiai szükségletek kielégítése a pedagógusok esetében. Ez hogy valósul meg, vagy vannak-e ezzel kapcsolatos kutatások? Nagyon érdekes volt számomra ez a job pressure, a munkai nyomás és a munkai
elégedettség ezen belül a pedagógusok számára, ez a self-efficacy, én hatékonyság, és a motivation, self-motivation, ez az önmotiváció, tehát ez igazából egy folyamatelmélet, ami a pedagógusok elégedettségét és jó munkavégzését megvalósítja, és maga a motiváció, hogyha a pedagógus jól motiválja a diákot akkor, és a diák motiváltá válik, akkor ez egy visszafelé ható folyamat is. Ha motivált a diák, akkor a pedagógus is motiváltabbá válik, és a munkavégzését, illetve ennek a minőségét magas szinten javíthatja. A másik az érzelmi intelligencia rész, amit a Báron kutatásaira alapult, hogy hallottam. Én a Nikola Sütit ismerem, és az a kollaboratív oktatás szempontjából is egy fontos rész a pedagógus oktatásban, hiszen ha a pedagógus felismeri a saját érzelmeit, és ezt hogy tudja kezelni, tehát a mentális egészség szempontjából, amit a Nikola Süti leír, akkor ezeket az energiákat pozitív irányba tudja fordítani az oktatás során, illetve ha a kollégáinak az érzelmeit fölismeri, és azt tudja, hogy valaki rossz kedvű, hogy tudja kezelni, átfordítani jó irányba, támogatni, tehát egy támogató, akkor már ez a mentális egészség szempontjából is pozitívan hat, és a pedagógus munkára is pozitívan tud hatni. Tehát ez volt a két pont végül is, az a Basic Psychological Need Satisfaction, ebből levezetett modell, hogy milyen kutatások vannak ezzel kapcsolatban, illetve ez az érzelmi intelligencia, ami megragadott. Köszönöm szépen. Megkérdezem Felvinci Katalint, hogy kíván-e reagálni, parancsolja. Igen, kívánni, csak nem tudom, hogy tudok-e megfelelőképpen. Tehát, hogy ez az említett Basic Psychological Needs of, én nekem erről halvány fogalmam sincsen, már bocsánat, hogy milyen konkrét kutatások vannak ezen a területen. Én lehet, hogy itt jelenlévő kollégák erről tudnának bármit is mondani, de hát ugye én ilyenkor mindig szoktam a barátomhoz fordulni, először a Google-hoz, és utána még különböző egyéb adatbázisokhoz, és megpróbálom kideríteni, hogy ez vajon csak az én ötletem-e, vagy pedig ennek vannak már komoly előzményei, de lehet, hogy a kollégák erről tudnak valamilyen választ adni. Amit az érzelmi intelligenciával kapcsolatban mondott, az maradéktalanul így van, és hát ugye azért is került az érdeklődésünk fókuszába az érzelmi intelligencia, mert hogy ugye mi mielőtt hozzákezdtünk volna ennek a kutatásnak a koncipiálásához és operacionalizálásához, akkor mi viszonylag sok időt töltöttünk a szakirodalom áttekintésével, és hogy mik azok a kúrens témák, amik mondjuk úgy 2013-ig megjelentek a nemzetközi szakirodalomban, és amit akár a pedagógusnak mentális egészségével, akár pedig a pályamaradás, illetve a pályaelhagyás motivációival összefüggésben azonosított a szakirodalom. És ott úgy találtuk, hogy ez azért is releváns, mint ahogy erre próbáltam utalni, hogy az érzelmi intelligencia azért az nem egy maradéktalanul velünk született, vagy történetileg kialakult strukturális jellemzője a személyiségünknek, hanem valami olyasmi, amit a környezeti tényezők révén kisebb-nagyobb mértékben változtatni lehet. Hát valamilyen értelemben kapcsolódott a kérdéséhez, de azt hiszem, hogy érdemben talán nem sikerült megválaszolnom, de én tudtam volna ezzel kapcsolatban mondani. Köszönöm szépen Felvinci professzor asszonynak a választ, és egyben jelzem, hogy nekem laikus válaszom azért van erre, és az pedig az, hogy a tanári pálya nehézségeiről, ha valaki történetileg tájékozódik, akkor azt látja, hogy ez sosem is volt könnyű. Másfelől pedig azt mondanám, hogy az emberi psziché vágyait kielégíteni, ezt még akkor sem lehet, ha az illető tanár. Ezekkel a szavakkal szeretném berekeszteni az ülést, és egyben jelzem, hogy a délutáni előadásokra, ahol többféle előadás van, nem sorolom most föl mindet, de szeretettel várok mindenkit, tartván az időt, tekintettel arra, hogy ott megyünk, ahogy megbeszéltük, egyre tágabb körökből egyre
konkrétabb törökbe, és így a végére talán fel tudjuk építeni azt a mondandónkat, amellyel természetesen majd az akadémia fordul azokhoz, akik biztos, hogy megszólítottak ebben a vokatívuszban. Köszönöm szépen!